Hello, sziasztok! Reméljük, hogy hallottok minket, mint hogy minden élő stream, mi is úgy kezdjük, hogy írjatok, hogy hallottok, meg láttok minket, hiszen ez a Parti Arcok Live Walter Tamással első adása, úgyhogy üdvözlünk mindenkit itt élőben a stúdióban. Sziasztok! A csapat az így fog kinézni, elmondok néhány mondatot arról, hogy mi várható ebben a műsorban, és hogy miért hoztuk létre. A csapat az így fix lesz, tehát ez nem egy ilyen Parti Arcok podcast, ahol mindig más a vendég, ugyanis az történt, amikor Tamás itt járt nálunk a podcast felvételen, hogy néhány nappal utána felhívott, hogy ő nagyon jól érezte magát, és nagyon a fejébe beakadt az egy kérdés Ivántól, hogy mikor és hogyan fogja átadni a tudását. Úgyhogy... Ez nem is kérdés volt, a számonkérés. Legyünk őszinték, igen. Egy offenzív követelés. Én is annak vettem egyébként. Úgyhogy igen, de igazából nem akarom elmondani a te gondolataidat erről. Miért vagyunk most itt, Tamás? Hát azért, hogy egy hiánypótlást végezzünk a horgász társadalom felé, szerintem nehéz a mi sportunkat élőben közvetíteni ezért, de persze abba az irányba haladunk. Tehát ez is egy lépés. Igen. De pecáról beszélgetni élőben azt talán most már lehet, és én úgy éreztem magam ennél az asztalnál, vagy majdnem ennél, mert az még ilyen négyszög alakú volt, tehát ti most már a négyszöget is tudtátok kör alakúvá varázsolni, hogy ha valakivel, akkor veletek ezt el tudom képzelni, és vannak ötleteim arra, hogy hogyan lehetne tematizálni egy élőműsort, miként kellene végigmennünk mondjuk a felszerelés igényen, vagy a horgász módszereken, vagy az éppen majd Iván által összeszedett aktualitásokon, és gondoltam, hogy ha ezen most még egy évet gondolkodunk, attól nem lesz jobb. Igen. És akkor pár hét alatt összehoztuk a technikai hátteret, meg a döntést. Én örülök, hogy itt vagyok. Most, hogy mondtad, hogy az ilyen eszközigényt, az nem véletlenül az asztalon vannak kint dolgok, és ez olyan, mint a klasszikus ilyen forgatókönyvírói szabály, hogyha a pisztoly ott van az asztalon, akkor az el fog sülni. Van ezen mikrofon is, és úgy zavar, hogy el sem tudom mondani, de mindjárt elhelyezkedek hozzá, aztán majd jó lesz. Igen. Szóval ugye ez kevésbé statikus, mint egy felvett adás, ez egy élő stream, ahol és hogy itt te majd mutogatni fogsz. Az itt a lényeg, hogy egyfelől nagyon egybevágott a mi terveinkkel Tamás telefonja, amikor ezt így felvázolta, hogy van egy ilyen ötlete, hogy havonta egyszer találkozzunk itt a műsorban élőben, és ő szeretne válaszolni az általatok feltett kérdésekre. Úgyhogy ez egy nagyon fontos jellemzője ennek a műsornak, hogy itt majd ti fogjátok alakítani a kérdéseitekkel a témát, illetve hát majd ebben segítünk egy picit. De hogy közben mi is már Ivánnal régóta azon gondolkodunk, hogy szeretnénk még a podcast beszélgetések mellé egy olyan havi adást csinálni, vagy egy olyan formátumon, ahol az aktualitásokról fogunk beszélgetni, és egyébként mi is elsősorban inkább a versenyekre gondoltunk, hiszen ezt, ahogy emlékeztek, akik régóta hallgatnak minket, vagy néznek, azért mi szoktunk olyan adásokat csinálni, ahol csak ketten vagyunk, és megbeszéljük az aktualitásokat. Na ennek akartunk egy új formát, egy dedikált műsort, és hát ez itt tökre egybevágott. Igen, hogy ez most Tamás gondolatával. Most olyan, hogyha más, amikor Forma 1 kedvelők beszélgetnek Forma 1-ről, és más az, amikor a Forma 1 kedvelők közé beül egy világbajnok. Jót mondjál. Világbajnok. Egy Sebastian Kétszeres, akkor Fernando Alonso. Így van. Nekem egyébként abszolút kedvencem, nagyon utáltam az elején. Igen, mert Schumacher Drucker voltam Ferrarival, és akkor jött ez a kis nyikhaj gyerek, és pont úgy viselkedett, mint Schumacher, mikor nyikhaj gyerek volt. És akkor én őt nagyon nem szerettem, aztán amikor nem lett nyikhaj gyerek, hanem Fernando Alonso lett belőle, szerintem egyébként leginkább a VB címei után, igen. Akkor nagyon megkedveltem. Akkor jött a Vettel nevű nyikhaj gyerek. Na, akkor azt nagyon utáltam. De aztán ő is olyan lett, akkor mire megkedveltem, addigra már megint jött a Mercedes korszak, és akkor így sodródom az ára. Verstappent még utálom. Egyébként te a 90-es évek elején, vagy 80-as évek végén néztél Forma 1-en? Én nagyon néztem. És kit szerettél akkor? Palikot. Amúgy igen, jó, Palik, igen. De hogy te szennás voltál, vagy nem? Hát a mostani eszem szerint szennás lennék. Aha. Valamiért ott beakadt nekem Alain Prost az elején, pedig nem logikus. Tehát megvetem az abbéli preferencia sort, és nem feltétlen Senna halála miatt. Most szennás lennék biztosan. Nagyon érdekes. Ezt azért kérdeztem, mert én szennás voltam, nem szerettem Prostot. Én Hakkinen-es voltam, meg Villeneuve-ös, meg Hilles, mert nem szerettem Schumachert.
utána Fetteles voltam, mert nem szerettem Schumachert meg Alonzót annyira, szóval hogy pont az ellentetje voltam mindig minden. Na mindegy, ez csak egy érdekes. De hogyha végignézed a sort, mindenkit megkedveltem. Tehát olyan, mintha te ezt jobban tudtad volna. Hát tudja, szerintem lehet, hogy egy másik ütemben kaptam el a Forma Majd, hogyha esetleg műsor után mondanál pár szót erről a vámháborúról és a tőzsdére való hatásáról, akkor ezt megfogadnál. Ennek fényében érdekelne, hogy oda van-e valami. Lehet, hogy erről is fogunk beszélni. A horgászatban neked volt olyan, aki először kis idegesítő nyikhajnak tartottál, aztán megkedvelted? Hát... de jó kérdés. Külföldiek között nem. Itthon meg az összes fiatal. De mindet megkedveltem, igen. Tehát. De először azért fújtál rá? Hát persze, de hát amikor én úgy közelről elkezdtem megismerni fiatal versenyzőket, én már 40 pluszos voltam, hát akkora volt a szakadék, hogy óriási. Tehát jön egy 16 éves, kifújja az orrod jobbról, ráfogott, hogy jó helyen, átül balra, megint kifújja az orrod, akkor már rettentően irritál. Később meg lehet őket kedvelni, meg is kell. Hogy élted meg azt, amikor te voltál az idegesítő nyikhaj, és téged utáltak az idősebbek? Hát nem tudom, szerintem ilyen biztos nem volt. Nem éltem meg sehogy. Nincs ilyen emlékem, nem adták a tudtomra, kedvesek voltak. Jó, egy gyors kérdésre válasz, visszanézhető lesz, és akkor folytatom az eredeti gondolat. Te már látsz kérdéseket. Igen. Tehát olyan információ hiányban van, hozok majd valamit, azt én is nézem, hogy szóval az a helyzet, hogy ugye azt már mondtam, hogy havonta egyszer fogunk jelentkezni vagy ezzel a formátummal, amit Parti Arcok Live Walter Tamással néven nevezünk, és az a cél, hogy igen, szóval, hogy ki fog kerülni, ez egy visszanézhető műsor lesz a mi csatornánkon is, a Parti Arcok podcast csatornán, de fel fog kerülni a Tamás YouTube csatornájára is, aminek mi a pontos címe? Nem tudom. Ja, Walterland TV. Walterland TV. Nem az én YouTube csatornám, a Walterland YouTube csatornára, és örökre, amíg a YouTube, addig az ott visszanézhető lesz, illetve nálunk is. Úgyhogy ha valakinek el kell majd közben mennie, vagy esetleg nem talált ide időben, akkor ez bármikor megteheti. És végére értél annak, hogy mit keresünk mi itt most? Igen, igazából azt hiszem, hogy mindent elmondtam. Ha bármi kérdésetek van a formátummal, vagy ezzel kapcsolatban, nyugodtan tegyétek fel. Én figyelem a kérdéseket, fel fogom tenni Tamásnak azokat, amiket feltesztek neki. Remélem, hogy mindenre tudunk majd időt keríteni, meg válaszolni. Ha valami kimarad, akkor majd megpróbáljuk pótolni valahogy. Beszéljünk egy picit a technikai dolgokról. Még az adásban, amikor életmű interjút csináltunk veled, vagy nem is tudom, az minek minősül, amikor hát bejártál az adásban. Segítek podcastot, beszélgetést. Köszönöm a helyreigazítást. És ott beszéltünk a botokról. Aha. És ott engem nagyon meglepett, amikor azt mondtad, hogy igazából tök mindegy, hogy milyen bottal horgászol, a kategória legyen az, de minden mindegy tulajdonképpen. Fenntartom. És aztán gondolkoztam azon, hogy amikor én elkezdtem horgászni, akkor még bőven voltak ezek a régi, ilyen összedugós üvegbotok. Nádbotot én már csak így nagyon öregeknél láttam, meg elesett arcoknál, meg nem tudom, így az ilyen sarokba bedobva, és aztán jöttek ezek az egyel vékonyabb, már belül üreges, szintén kompozit, de nem karbonbotok, és aztán jöttek a karbonbotok. Itt magyarul 30 év alatt volt 3 nagy forradalom. Lesz-e még ilyen szerinted? És vegyes karbonbotok is voltak közben, egyre tisztább karbonbotok felé megyünk, és csak azért vetettem ezt közben, mert szerintem nem tud tisztább lenni. Tehát, hogyha még kevesebb gyantával, még kevesebb rögzítő anyaggal készülnének karbonbotok, azok már komolyan nem bírnák azt a fajta változó terhelést, amit a horgászat okoz dobástól a halfárasztás végéig. A mostani tudásunk szerint, a mostani technológiai szint alapján én nem látom a jövőt, nem látom a változást a jövőben. Mindig egy picit finomodni fog ez a dolog, és lehet hallani pletykákat arról, hogy a horgászipar még nem kapta meg a karbonoknak azt a legmagasabb szintjét és legfinomabb léjereit és pipegjeit, amivel mondjuk a golyóálló mellényeket készítik, vagy a repülők oldalfalát, de szerintem már rég megkapta. Tehát a legdrágább termékeknél szerintem ez már benn van, úgyhogy én nem látom a következő forradalmat, de, és akkor most elnézést, hogy hosszúra húzom a választ, a legfontosabb rész most jön, az elődeink sem látták. Tehát ezeknek a forradalmaknak az a lényegük,
hogy a nádnál nem látod a duralumíniumot, az alumíniumnál nem látod az üvegszálat, tehát úristen, üvegszál, hát ki gondolt üvegszálra 100 éve, az üvegszálnál nem látták a karbont, és szerintem mi most még nem látjuk, hogy mit nem látunk. Hogy mi a következő? Ugye ti gyártatok botot, van fejlesztés, rálátsz, hogy mi van készleten, ugye ilyen különböző karbonkompozitoknál, más iparágakban már van az, hogy aramidszálat tesznek bele, kevlár, különböző egyéb szálszerkezeteket. Aha. Ennek van bármi értelme a horgász szempontból? Ennyire nem értek hozzá, hogy részleteiben tudjak végigmenni a additívként használható anyagok során. A kevlárnak mindenképp van, de az nem egy könnyű anyag. Tehát legalábbis a kevlárral szőtt botok jellemzően sárnehezek a tiszta karbonokhoz képest. Lehet, hogy ennek más oka van, mert tényleg ennyire nem vagyok benne. De az, ahogy bejött, úgy ki is ment ugye a 80-as évek, 90-es évek környékén. Mindenki a karbon felületkezelésével, mert ugye egy horgászbot hogyan készült, tehát ilyen léjerek, ilyen, mint a lapok, és nem vastagabbak egyébként, mint a füzetett lapjai, vannak egymásra helyezve valamilyen arányban, valamilyen sorban, és valamilyen szögben, és például ezek a szögek sokat változtak. Itt most a 45 fokos botkészítésre gondolok az utóbbi mondjuk 10 év innovációjaként, de ennél lehet idehozni ez az asztalhoz nagyobb expertet, aki ebben jobban benne van. Én azt látom, hogy ha pont a tőzsde indokolja, hogy mozduljon a karbon alapanyagok ára, akkor felfele mennek ezek, hogyha nem, akkor lefele. Egyébként meg egyre jobbakat terveznek. A fejben zajló innováció rész, a bot megrajzolása, a bot működését kiszolgálni a meglévő anyagból, az működik, de új anyag mióta nem jött be? 30 év, tényleg, nem mondtál, ilyen 30 év környéke. A karbonnak ugye a modellezése az, ami nagyon problémás, mert nincsenek azok. Ugye a fémekről sokat tud az emberiség, mert nem tudom, 2000 évet dolgozik vele. Aha. A karbonnal nem dolgozunk annyi ideje, és ott nincs folyáspontja, amiről már volt szó valamelyik adásban. Aha. Ez egyszer eltörik, és pont, és nincs ott felkeményedés, mint még egy fémnél. De voltak olyan innovációk, na aztán pont nem erre készültünk, ez majd a botos adásba. De ezt most elmondom, mert lehet, hogy akkor nem fog eszembe jutni. Egyszer biztos, hogy 10 éve van már egy FTEX-en, az Európai Horgászkereskedelmi Szövetségnek a időszakos kiállítása, talán valahol Amsterdam külsőn, egy FTEX-en láttam akkor egy díjnyertes botot, ami azért volt díjnyertes, mert azt hiszem egy Penn surfbot volt, a világból kellett vele kidobni 450-480 hozban, ultra könnyű és egy autó ára volt, de a lényeget mondom, a nyíltag és a következő tag is talán, tehát 2 egymás utáni tag is, ki volt lukasztva. De úgyhogy az ujjad átfért rajta. Ilyen, majdnem mondtam, milyen alakú, legyen Renault, jó? Tehát ilyen Renault alakú lukak voltak rajta így végig, amik meg voltak szépen betételve, és nem csak átnéztél rajta, vagy átfotóztál, tök poén volt, hanem átfért a kisúly biztos. Hú, de szóval legyen Renault, jó? Tehát, hogy ott átfért rajta az... És hogyha azt te helyes erőből meghúztad, akkor a levegő is átment rajta, és a légellenállása botnak sokkal jobb volt, és tudjátok, a surfbotnál vannak ezek a pörgős dobás, meg vannak ez a nagyon meghúzott dobás, ezeknél baromira nem mindegy, hogy a blank milyen vékony, milyen terhelést bír el, és mekkora légellenállása hasítja, vagy visított a levegőben. Ez a nagyon kemény fédereknél is így van, és ebben egyébként zajlott nagyon sok fejlesztés, de ahogy mondtam is, ez inkább mérnöki munka, nem anyag. De ez például az, hogy lukas volt a bot, ez egy óriás dolog volt. Na mondom, innentől egy bizonyos szint fölött, egy bizonyos erő fölött az összes bot ilyen lesz. És nem lett ilyen egy sem. Még ők is abba hagyták. Vagy biztos emlékeztek, Shimano-nak voltak olyan, amit eszembe a neve, de ezt otthont láttam vele élőben is horgászni, meg sokáig promózták is, amikor a blank nem körkörös volt, hanem ellipszis alakú volt, maga a blank, és a dobáshoz a hosszanti feszülés, merev test dolgozott, és oldalra fárasztásnál meg ugye az ellipszis alakú blank lágyabb volt. Tehát a bot így kemény volt, így meg lágy. A mostani, meg hát az elmúlt 100 év botjai általában szimmetrikusak, igen, és mindegy milyen irányba hajlítod, legfeljebb a gyűrű láb tud beleszólni. De ebben nem. Tehát, hogyha ellipszis alakú blankod van, akkor az igenis feszesen dob, és így, na, akkor mondtam, na, jó, a lukas nem, akkor ez lesz az új innováció. Nem. Nem is hallottam még erről, tehát annyira nem. Ezt előszedem a botos részre, visszatérünk erre, jó? Igen, hogyha eljutunk a botos, nem, hozok is egy ilyen botot, tehát kerítek valahonnan, tök érdekes lesz megnézni, és egyébként maga a dolog principiuma tökéletesen működik. Tényleg így feszes, így.
mégsem. Lehet, hogy technológiailag annyira drága lenne, vagy nem tudom az okát. Tudja, azt még igen, elfelejtettük mondani, bár a címben láthattátok, és a beharangozóban is, hogy a mai téma az egyébként a horog, úgyhogy majd a horgokról kérdezzetek, ha lehet. Tamás horgokat hozott, illetve előkéket hozott, és egy csomó minden mást ehhez kapcsolódóan. Úgyhogy azért nem a botokról fogunk ma beszélni, de egy kicsit azért belefér. Jó, aztán forduljunk rá az első fő aktuális témánkra. Elkezdted a versenyszezon, Tamás? Tamás vagy Tomi? Hát, Tomi az a mosópor, nem tudom. Oké. Nekem is a Tamás el tudja számolni. Vannak, akiktől teljesen megszoktam. Jó. De a családomban például ember nem hív így, mert meg se próbálják. Jó, oké. Ezt érthető. A boltban sem, ott. Művész úr. Nem, ott más. Igen. Ja, hogy abban a boltban. Igen. Az első versenyed, sőt már ugye 3 versenyen túl vagy, kezdjük. 3? 3. 3 vagy elhallgattál valamit előbb. Nem, idén 3 versenyen vagyok túl, igen. Meg egyet néztem, tehát 4-en, igen. Végül is. Volt az Adácsi szezonkezdő. Igen. Ez egy úszós verseny volt, és nem magad miatt mentél oda. Ez így van. A társaság miatt mentem, mind a bővebb, mind a szűkebb értelemben. Március 15-ét írunk, kokárdás verseny, csak senki nem látszott a kokárda, csak azon, aki minden rétegbe kirakta. Ugyanis reggel azt hittük, hogy 2 réteg elég, aztán a 3, aztán a 4, és mindent kiszedtünk az autóból a végére, mire elkezdődött a verseny. Annyira hideg volt, annyira szeles volt. Minden, az üléskárpit is jól állt. Vizes is volt, nem? Minden. Tehát ami rossz volt, rakós bottal lehet ernyő alatt jól horgászni, kivéve ha 40-es szél van oldalról, akkor meg mindegy, az ernyő csak útban van. Úgyhogy esett az eső, fújt a szél, nagyon hideg volt, viszont Csillag Laci volt a párom, úgymond a páros versenyen. Aha. Adács egyébként ilyen 50-60 helyig ülhető be reálisan, de akkor is fontos már szektorozni, mert annyira különböző tud lenni a fogás az elején meg a végén. Viszont párosban, ha 45 pár leül, az helyből 90, és mi pont ennyien voltunk. Nagyon jól jött ki a verseny. Azt gondolom, hogy a legjobb helyen ülő jó horgászok nyerték. Nekünk belülről kellett volna csinálnunk egy szektor 2-est legalább, és azt hiszem, hogy talán 3-asok lettünk. Egymás mellett ültök ilyenkor, vagy még tök messze? Dehogy, közelebb ülünk, mint te meg én. Körülbelül így. Aha. De tettem sorba fotókat, majd mindjárt elvileg mindjárt látjuk. Hogy látjuk-e. Így látod? És az én ernyőm nyitva van, a Lacié is nyitva van, csak neki az ernyőszál látszik. Külön haltartóba pakolunk, de 2 etetésünk volt, egy 13 méteres rakósbotos etetés és egy rövid. Ja, de úgy 2, bocs, hogy 2 táv, de ti egy etetést horgáztok. Így van, tehát az nagyon mókás egyébként, mikor ül 2 horgász, aki már egyébként etetett életébe. 13 méterre betolják a rakosbotyukat, és mit nézzünk ki szembe? Hát én azt a fát, én meg azt a házat. De mondom, hát én vagyok jobbra, hát én kinézem a fát. Igen, de az és annyira más perspektívád van 2 méter távolságról, igen. Hogy keresztben nézünk ki egymás előtt dolgokat, hogy ugyanott legyen az úszónk. Ez egy tanulság volt. Keveset horgáztam így még, hogy párosban 1 pontra kell pecázni. De mind a ketten ugyanazt a 2 etetést horgáztátok, igen. De valamelyiket egyszerre? Tehát néha 13 méteren voltatok ketten, aztán amikor te elment, akkor kijöttetek rövidre? A rövidet csak én horgáztam, ennek az volt az oka, hogy a 13-as etetés épül fel hamarabb, és biztosan kitart 5 órán keresztül. Miért épül fel az hamarabb? Azért, mert 800 méter a túlpart, nem tudom mennyi adás van, de fél kilométer biztos van, szemből jön a hal, kövezésről rakod a rágát, zörös, csörök, csattogsz, beszélsz, etetsz, mindent csinálsz, ott a lábadnál nincs hal. Szemből jön, az első kapások 13-ban érkeznek, és akkor szépen felépül, lehet, hogy 4 óra 20 perc múlva van már röviden, lehet, hogy csak órák múlva van röviden. Elkezdtük a pecát, elindult a hosszú, és hát ott néha kardoztunk a szélbe, tehát még rövid zászlóval is néha odébb löktem a botját, meg ő az enyémet, hogy az úszó jó helyen legyen. De már ebből a szempontból is lehet nagyon jól játszani egy etetés körül, mert kárász a főhal, az tud lenni méterre jobbra, tud lenni mögötte. Az etetést kicsit visszább tettük, 12:30-ra, és akkor volt, hogy egyikünk a kaján, másik mondjuk mögötte. És amikor már a harmadikat fogod az egyik helyen, a másikon nincs bevágás, akkor mind a 2 bemegy oda. És amikor látod, hogy fognak röviden, akkor én kiváltottam, de soha nem engedtük el a bentit, mert ha le is esik a ott lévő halak mennyisége, egy embert még ki fog szolgálni, és nem szabad ott hagyni. Tehát az volt az alapvető tézisünk, hogy ezt nem szabad. Lehet, hogy nem jól csináltuk, azt gondolom, hogy a helyünkből nem hoztuk ki a maximumot,
De elpoénkodtuk, el voltunk, áztunk, fáztunk, és fogtunk egy kazal halat, az is, arról is van szerintem kép. Ennek ugye nem volt tétje olyan szempontból, hogy nem számított semmilyen pontban, a ranglistában. Úgy mész el, hogy nincs tétje, ez a nagy halak közé tartozott, már Adács nem erről szól. A következőképpen majd talán látszik, hogy na erről. Tehát, hogy fogsz egy kazal halat, és 20 pár kiló lemérlegelsz, és ezzel kikapsz, mert aki ráálltak csak kukoricával a pontra, azok sokkal többet fogtak. Na, ez már majd másik verseny. Ez majd egy másik. Igen. De egyébként igen, gyakori az ilyen páros verseny, ahol egymás mellett ültök ennyire? Gyakori, de mivel nincs páros szelekció, nincs páros VB, én nem horgászom ezeket, és egyébként kedvet kaptam hozzá. Ilyen mókának szerintem jó, ez nekem tetszik egyébként. Igen, de mondjuk Csillag Lacival szeretnék menni legközelebb gondolom, is. Tehát, hogy ez is ez nem egy ilyen róla. Igen, nem egy ilyen ajánlkozás. Nem ezért, ezt most nem ezért mondtam, igen. Csak szerintem nagyon fontos. Ti nagyon jól néztek. Persze. Igen. És a JBL-t majd középre tesszük, amiről az a rúgni a túlpartig. Igen. Nem, lehátterezni elmegyek. Tehát, hogyha elindultok backszó, megpróbálok kívülről. Lehet, hogy még élőt is csinálni. Tamás, felnőtt férfinak annyira rosszul áll, hogyha sír. Igen. Maradj otthon. Visszatérve, én azért mennék Lacival, mert itt kell, hogy fél szóból megesd egymást. Tehát annyira közel történik minden. Egy féderes páros verseny, azon indultam tavaly is, és most is megyek április 27-én. Egy féderes páros versenynél nem cél az egyetetésre való horgászat. Nehezen is kivitelezhető, meg nagyobb területet tudsz megpecázni. Nagyobbak általában a boxok is, és tök jó az, hogy 30 vagy 50 méteren két külön világ van, és nem próbálunk rá egyszerre horgászni. Egy 50-es távon már tudunk nyitni akár 15 métert a két hely közé, és több halat tudunk levenni, mint egyetetésről. De rakósbotnál szerintem ez nem így van. Féderes páros versenyre kivel mennél legszívesebben? Hát, féderes páros versenyre, ha jól is szeretném magam érezni, és szakmailag is rendbe kéne, hogy legyen, és sok halat is szeretnék fogni, hogy nyerjünk, és akkor szerintem Sivák Matyival. Ha ezek közül a szempontok közül néhányat kipöckölünk, akkor nyilván Steve Ringerrel, meg Bakó Petivel, meg tényleg a legerősebbekkel, de Varsányi Mikivel szoktam, úgyhogy Mikivel fogunk menni most is. Egyébként a nevezési lista úgy indul, hogy Sivák Bakó az első páros, akiben nevezett, a második pedig a Varsányi Walter, úgyhogy a 6 fős litvániai utazó válogatott csapatból az első 2 helyen 4-en már bennülünk. Ugye ez most nektek egy ilyen buli verseny volt. Amire mindig nagyon lelkesen beszél minden versenyző, az a klub verseny. Gondolom azt, hogy akikkel együtt dolgozol, meg együtt vagy évközben, azokkal jó együtt menni talán. Vagy milyennek a magyarázata? Rögtön a védekezéssel kezdem, és azt mondom, hogy nagyon hálásnak kell lennünk nekünk, versenyzőknek, nem azért, mert azt mondják, hogy annak kell lennünk, hanem azért, mert akik megélték az ezelőtti Mohosz világát, azok pontosan tudják, milyen mindenedet félretenni egy éven át, hogy kimehess egy VB-re. Most finanszírozott, jól szervezett, a sportiroda által előkészített világbajnokságokra utazunk, és tök más most a hangulata a nemzeti válogatott VB-knek is, mint mondjuk 15 évvel ezelőtt. Jobb a hangulata, sokkal könnyedebb és szakmaibb az egész. De ehhez a jó hangulathoz képest is ég és föld, egy klub, tehát joggal várhatják el a viselkedés minden szabályát egy szövetségi címeresmezes versenyen a versenyzőtől. A klubon meg lazábbak az esték. És nem azért, mert berúgunk, az nem jó, mert nem szoktunk egyrészt, másrészt meg másnap azért kiütközik a teljesítményben, már a fél 5-ös kajakeverésnél is, vagy 5 órásinál, de nem ezért, hanem úgy minden olyan kötetlenebb, és az általad legjobban ismert, hozzád legközelebb álló legjobb barátaiddal mész el egy VB-re, és ilyet csak a klubon tehetsz. Aha. És szerintem ezért van ez. És most én VB-t mondtam, de az OB ugyanez. OB-ban nincs nemzeti válogatott OB, tehát igen, ott a klub OB van, vagy nincs más OB. A TC OB-t én inkább fesztiválnak gondolom, nem OB-nak, a régi OHCB dolgot. Ez mi volt? Ez nekem nincs meg. Az Országos Horgász
csapatbajnogság volt régen, és azzal lehetett kvalifikálni az OB-ra egyéniben is. Hát ugye? ez valami a 90-es években, de most igen. Azóta is van OHCB, vagy most a nevén TCOB. De itt az a lényeg, hogy vannak felnőttek, vannak ifik, van női versenyző, van, hogy van veterán, vagy mozgássérült, vagy masters kategóriájú. Követni se tudom, 8-10 versenyző alkot egy csapatot, és a megyéjüket képviselik. Tehát a megyei szövetségek állíthatják, ezek a területi szövetségek állítják a csapatokat, de ott is van főnök, van versenyfelelős a megyének, kap finanszírozást a megyei szövetségtől, vannak elvárások, rád szólnak, nem szólnak, miért vágtál be, miért nem vágtál be, miért annyiszor vágtál be. A klubban nincs ilyen. Hogy szégyelet, hogy kettest csinálsz, ha a másik egyes. Itt máshogy szívjuk egymás vérét, és sokkal jobb hangulatú. Életem végéig minden klub VB-n ott szeretnék lenni, amint csak ott lehet. És ezt nem tudom elmondani a nemzetek válogatottjáról, mert ott már, ha érezni fogom, vagy ahogy érzem is, ugye, hogy lehetne jobb összetételű csapat, akkor inkább távol maradok, a klubnál nem így van. Tehát az jobb buli. Jött közben érdekes kérdés? Vagy... Igen, persze, témát, de hát majd lesz, igen, majd igen. A horgoknál majd jönnek a kérdések. Egyébként persze van egy csomó más jellegű kérdés, de azokat majd a végére. Ja, jó, oké, rendben. Az Adácsi pályáról, még ez ugye ott van Gyöngyöstől egy picit délre. Igen. Ez egy térképen is jól látható méretű tó. Ide te elmennél civil pecára? Olyan jellegű víz, vagy nem olyan? Én biztatok mindenkit, aki szeretne sok halat fogni, és viszonylag könnyen, és nem zavarja, hogy ezek halak egyformák, tehát a kárászok is egyformák, nagyjából méretben, meg a pontyok is egyformák, az menjen és gyakoroljon hosszú elők és féderezéshez. Szerintem például zseniális. Rakóshoz is, de ott unalmassá válik, tehát abból derék problémák lesznek meg. Annyi a hal. Ez egy halban nagyon, és a adás végig mondhatnám, hogy nagyon gazdag versenypálya. Ennyi. Nem tudom elképzelni, hogy amikor 90 ember ennyi halat fog, láttátok a terítéket, akkor mi lesz, ha egyedül ülsz oda. Én emiatt nem mennék, de aki megunta, hogy keveset fog, és szeretne sokat fogni, az menjen el. Tehát jól fogja magát érezni. És itt van féderverseny is. Tavaly voltam Béla bácsival, Szénási Béla bácsival, El Capitánóval, már akkor lemondott, de nekem akkor is örökre kapitány marad. Béla bácsival voltam féder páros versenyen. Hát az burlesque-be illő volt, és nem feltétlenül az öreg miatt, tehát én is ott kerestem Petőfit páros verzióban, ott is jó kikaptunk. De nagyon izgalmas volt, és nagyon sok. Mert most ez a március 15-én a jól kikapás, az mit jelentett? Hát basszus, harmadik helyet? Valaki nézze már meg ott, hogy végeztünk. Hű, hát valaki megnézi mindjárt. Meg kéne keresnem. Talán megnézem én gyorsan, figyelj, beírtam. Mindjárt a szektor tudom, hogy ki nyerte. Tudom, hogy kettest sem csinálhattunk, de valamiért olyan érzésem van, hogy harmadikak lettünk, és nyertem kupát ezen a versenyen, és vittem haza, mert az a csajoknak mindig érdekes, gyerekeknek. Hazaviszem. Én valamiért szektor 3-ra emlékszem, de kicsit... Mindjárt azért 1 milliómodik kupáddal mit csinálsz? Berakod sülőtartásnak valahova, vagy mit lehet ezzel a mennyiséggel kezdeni? Nem tudom, de egyszer majd vége szakad, és nem lesz több, és akkor hiányozni fog, hogy nem nyerek, és akkor örülni fogok neki. Még nem kezdtem el vele csinálni semmit. A Soroksári boltban kiraktunk egy pár százat. Otthon kerülgetek egy pár százat, de már az utóbbi 10 évben nem én keresem, vagy nem én hozom a kupákat haza, nem dia. Tehát itt már, ami a versenyeken indulok, ott inkább csak érem van, nagyon kevés kupával találkozunk, de azért találkozunk, dia meg mindenhol nyer valamit, úgyhogy ő szokott többet hazahozni. Szektor 3 lett a vége, 25 kiló feletti sorral. Így van. Vagy súlyjal, igen. Igen, 25 kiló feletti vegyessel 3-as csináltunk. Ja. 2-est kellett volna, szerintem az 1-eshez nem volt közünk, mert 30 kiló feletti volt. És itt a versenypályáról még beszéljünk egy pillanatra, ugye? Kérdezzél, én már tovább léptem. Ja, ne lépj tovább, mert ugye itt beszéltük azt így adáson kívül, hogy itt egy bővítés várható, ugye adáson? Nem. Akkor jó, hogy tovább léptem. Haver, ne szaladj el erre. Ezt most úgy kivágtuk volna, hogyha nem élő, mint a húzat. Akkor se szoktuk kivágni amúgy. Na ez a legjobb. Ezen a szinten ilyen hibák nem férnek bele. Hideg volt a víz, rossz idő volt, rakóztatok. Igen. Finom kapások voltak, vagy ledörgölték az úszót a fenékig?
finom kapások Tehát voltak. itt azokat a pici kis mozdásokat kellett figyelni, vékony gumi, vékony zsinór, pici horog. Nagyon, a mi taktikánk etetésben rossz volt. Nagyon sok etetőanyagot, intenzív etetőanyagot használtunk, nagyon aromásat, amivel én egyébként mindig ilyenkor télen menni szoktam, és ellepett a kis hal, ellepett a 4-5 dekás kiskárász, ennek nem volt nyoma az elején, repülőrajtot vettünk. Sorba fogtuk a jó halakat, biztos, hogy vezettük a szektort fél időben. Aztán úgy ellepett a kis hal, hogy egyikünk sem tudott már normálisan érintővel, alig letett szerelékkel, kis horoggal horgászni. Föl kellett vegyük a nehéz horgokat, meg kellett raknunk rendesen csontival vagy kis szemkukoricával, le kellett tenni 8-10 centit a fenékre, és hirtelen buták lettek a kapások. De ez teljesen normális. Tehát amikor a hideg vízben a kárás csak egy picit szív rajta, akkor egy szépen besúlyozott úszóval, picit letéve, 2 szemcsontival intenzív kapásaid vannak, de abból mind 3 dekás hal lett. És hogyha 20 dekás vagy annál nagyobb halat szerettünk volna fogni, akkor nekünk is passzívvá kellett válnunk a csali vezetés tekintetében. Nehéz horog, majd erről lehet szó a este további részében, ilyen éjfél felé, akkor a kapások is elbutulnak, és a hal sokkal nagyobbat kell, hogy szívjon, de ő nem akar nagyobbat szívni. Nyáron eldörgölte volna a 12-es 22-60B-t 5 szemcsontival, most meg alig nyújt hozzá, de legalább ha végre láttam valamit az úszón, és bevágtam, akkor 20 dekás halam volt, és haladtam a súlyjal, mert a 2-3 dekákkal nem lehetett. Mutatsz ilyen horgot, hogy mivel indultatok? Még menjünk végig szerintem ezeken, és majd utána csak... Érdekelnének azok a dobozok. Igen, jó? mindjárt bejutunk, gyorsan haladunk. Jó, utána rá 1 héttel mentél a Tímár kupára, a török bálinti tóra. 15-e szombat, 23-a vasárnap. Ami viszont már féder volt, hosszú előkkel, így van. És csak a keszek és csak fehér hal, keszek kárász játszik, és nagyon-nagyon szeretem ezeket a versenyeket. Tehát ez egy unikum, ami ott van, és tudom, hogy a csapból is török bálint folyik, és igen. Én nem fogom ezt a csapot szándékosan más hasonló teljesítményt nyújtani képes víz ellenében ereszteni. Jó barátom a vízkezelője, de semmilyen érdek nem fűződik hozzá. Viszont az, amit ilyenkor ott lehet, és sajnos későn kezdődtek ezek a versenyek, idén ilyen kacifántos volt a tél, visszafagyott, sokáig volt, nem úgy olvadt le, meg valahogy úgy későn álltak össze a finomszerelékes, hosszú elők és féderversenyző srácok, hogy legyen értelme egymással versenyezni, mert ugye 8-an nincs értelme, 28-an meg már van, és ezért egy kicsit később kezdtük, mint tavaly februárban már nyomtuk ezeket a versenyeket, most márciusban kezdtük, de a lényeg az, hogy egy bizonyos vízhőfokig tudsz ponty nélkül keszegre, kárászra horgászni török bálinton. És ez azt jelenti, hogy innentől lehet szúnyogozni, fel tudod tenni a vékony horgokat, amit tök más, mint az előbb említett horgok, majd megmutatom őket, és tudsz mondjuk 60 méterre halas vagy nem halas kajával, kicsit ezen játszadozva, apró szúnyogot etetve, nem szükséges egyébként, élő csalit etetve tudsz úgy dévért fogni, hogy megúszod ponty nélkül a napot. Aha. 2 ilyen versenyen voltam egymás után, az egyiken 1 pontyot fogtam, a másikon 1 se, fordított sorrendben, az elsőn nem fogtam, a másikon. Aztán megpróbáltam ott forgatni egy jó kis keszeges filmet, és agyonvert a ponty, de nem tudom, nem szabad előre rohannom, ezt ráthagyom, majd megkérdezed, persze, nem szabad, ki ne derüljön. Nem úgy van. Ki ne derüljön, hogy esetleg már forgattunk egy filmet. Ha jövő héten felmelegedés lesz, és mondogat már végre megint ilyen 20 fokokat, nem erre a hétre sajnos, de jövő hétre már igen, akkor ez már majdhogy nem lehetetlen lesz. Tehát annyira gazdag pontyban a víz, hogy ezek a pontyok megmozdulnak, kijönnek 150-ről 50-re, akkor ennek a bulinak vége. És ezt a rövid időszakot tudjuk így meghorgászni, ősszel nem nagyon, végig kitart a ponty, kint van, aztán télen összegubózik valahol a középre, nem mondanám, hogy vermel, de majdnem, és ilyenkor a télvégig nagyon-nagyon kora tavaszi versenyek szenzációsak. De ez régen is így volt, hogy a keszeg az korábban kelt, mint a ponty? Keszeg nem aludt. Én tudom, hogy vermelő halnak tituláljuk, de jég alól tudsz dévérezni. Tehát ha bárhol dévérben gazdag,
Tiszaholtágra, egy Alcsira fölmész a jégre, vagy ilyen filmed volt is? A kedvenc film. Nagy Rébén talán, vagy hol, gumiszúnyoglárvával igen, az is volt benne, de Winter's Skimmers a neve, tehát egy téli dévérek, vagy a címe. Nekem az egyik kedvenc filmem azok közül, amiket én csináltam, és a legkisebb nézettségű is egyben. De ezek valószínűleg összefügg ez a két dolog. Viszonylag kevesen érzik magukénak a légdévérezést. Hát, de nem ezért nem szerintem. Hiszem. Ha a légi pontyozás lenne, akkor valószínűleg sokkal nézettebb. Azt gondolom, hogy igen, meg kell próbálni. De ez a légi dévérezés, ez nekem nagyon tetszett. Tehát maga a pece is fantasztikus volt. Azt is elmondom, hogy miért. Amikor ülsz a légtől 50 centire, és azt a szereléket, amit 13 méteren szoktál meg, azt te függőlegesen látod elsüllyedni, az olyan, mint hogyha bevittek volna a Rakosbaton spiccét, és láthattam volna, hogy mit csinál az úszó. És ugye elképzeltem, hogy basszus, én ebből szinte semmit nem látok kint, és közben már mennyi minden történt, és akkor néni a víz alatt is megy tovább, most már vegyük ki, mert bemegy a jég alá. Tehát, hogy az egészen ilyen szürreális élmény volt. Ezzel most le is buktam, hogy nem szoktam lég alól, vagy légből jég alól dévérvezni. A film kedvéért csináltam. Igen. Lassan már el kell utazni azért, hogy jégre menjél. De én ezt nagyon élveztem, azt a forgatást is, és a filmet is nagyon szeretem. Egyébként volt ilyen kérdés, hogy miért nincsenek filmek, mikor lesznek filmek. De valójában egyfelől egy picit ezért is vagyunk most itt így, hogy legyen olyan tartalom, ahol Tamás tud okosakat mondani nektek. Másfelől meg, ahogy említette is, félig kiderült már, hogy azért forgat ő mostanában azért filmet is, úgyhogy lesznek azért még tartalmak. Hát engem kipiszkáltatok a mély álomból. Megpróbálok egy kicsit Iván kedvében járni és teljesíteni. Ezt tudod, milyen érzés? A sakkot követtetek valaha? Hát 64 mező van, nem? És fele színben. Volt egy nagyon zseniális sakkozó, a Bobby Fischer. Ugye magyar származású volt az ő esetében. Ez egy nagyon zavaros történet. Aha. Az a lényeg, hogy ugye zsidó származású volt, aha, ennek megfelelően idős korára teljesen megment, és nagyon antiszemita lett. Élt Budapesten egyébként egy időben. Ez egy ilyen van? Tehát, hogy valaki... Hogy a viharban ellene. Antiszemitává válik zsidó származása ellenére? Persze. Nekem úgy, de én elhiszek neked bármi. De ő ugye nagyon-nagyon magas IQ-ja volt, és és minden mellé meg is volt menve elég keményen, és ő egyszer visszavonult a sakkozástól, volt tehát világbajnok minden, visszavonult, Budapestre költözött, teljesen eltűnve élt, és egy magyar rajongója, egy fiatal csaj megkereste, és befűzte, hogy térjen vissza, és akkor visszatért, és akkor megint felért a csúcsra. Ennek volt az a része, amikor Montenegróban a Sveti Stefan nevű szigeten, megvan nektek? Nem. Part, egy pici sziget, óvárossal egy híd vezet be, és ott játszott egy nagyon nagy pénzdíjas versenyt. Magyarok szedték össze a pénzdíjat, és egy bőröndökbe vitték le vonattal, nem tudom, az is egy... A nevezési díjat. Hanem a pénzdíjat. Aha. Ezt talán a Farkasházinak volt erről könyve, Farkasházi Tivadarnak. És hogy aztán a Fischer azt megnyerte. Egyre jobban félek, hogy fogok ebbe a dologba párhuzamba belekerülni. Még jobban megbolondult, aztán Izlandra költözött, és most is Izlandon van a sírhelye egy kis fehér templom mellett. Nem, itt az a dolog, lehetne, hogy én ezt Floridába vagy Kubába zárjam majd ezt a sírhely részt. Itt a bőröndöket rakd arrébb, Gábor, légy, amiket a magyarok összehordtak. Csak itt az, hogy az élmény, hogy kipiszkáltuk Tamást, és újra odáig tetszett a történet, igen. Joggal merült fel az a kérdés, hogy hova tűntek ezek a filmek. Igazániból nem forgattam, tehát úgy ugye közben nehéz, de még ez sem igaz. Azt nem tudom, említettem, hogy... Mondtad, hogy van vágatlanul... Vágatlanul is, meg félig vágva is van. Igen, persze. Meg hát tök jól megindokoltad, hogy miért volt más prior most az életedben. De egyébként tök érdekes, hogy mindenkinek vannak kedvenc zenészei, nekem is van egy pár. Springsteen eltűnt a 90-es évek közepén, amikor gyerekei születtek, 40 éves volt, 40 körül volt, vagy 50-es születésű, és egy ilyen egészen a World Trade Center összeomlásáig, a Risingig nem jött ki érdemben lemez. És ott ilyen 10-12 év kimaradt attól az embertől, aki előtt nagyon termékeny volt, 3-4 évente jelentek meg lemezek. És kérdezték, hogy milyen alkotói válság. Nem, csak nem jelent meg lemez. De írt dalokat, hát úgy el vagyok. És akkor így le lett így keverve, akkor még nem olyan intenzív volt a média ilyen jellegű nyomásgyakorlása.
Most április 3-án pár nappal ezelőtt fölrakta az öreg, hogy a Lost Albums című sztorival 7 lemez, 83-tól 2016-ig, 7 komplet lemez, 84 dal, mind föl volt véve, itt van, júniusban megjelenik, tessék. Tehát, hogyha most, és valójában a 84-ből ő azt mondja, hogy 72 unreleased, tehát ide-oda berakott egyet-kettőt a későbbi lemezekben, mondja azután újra vannak lemezek, most basszus, elő lehet venni 84 felvett számot. Tehát, hogy igen, nem csak így füzetben volt. Már. Érdemes egyébként megnézni az oldalát, ahol erről beszél. Hát ugyanolyan aktív voltam, csak hát nem úgy jött ki a menedzsmenttel a deal, a lemezkiadók, akkor borult ugye minden, nem úgy ment a CD, meg nem tudom, átment minden a streamre, az online-ra, nem úgy jöttek a dílek, ő ugye eladta az összes teljes jogdíj tömegét eladta egyben a Sony Musicnak, a Columbia Records, egyben voltak, mindegy, és úgy nem jelentek meg, de megszülettek. Tehát, hogy tök érdekes, hogy elővesz 7 lemez 80. Nagyon kemény, igen. Egy 17 éves időszakban. Hát igen, na szóval, hogy lesznek, vannak és lesznek tartalmak Walter Tamással, és azon a csatornán is. Neked most visszatérve a horgászathoz, hogy arról is beszéljünk. Bocs. Megpróbálok én is. Hát jó, de sakkal te mentél. Jó, nem hibáztattalak. Igen. Én azért hibáztattalak, hogy nincs videó. Igen. A keszegezés neked versenyben az izgalmasabb, mint a pontyozás? A sok kapás izgalmasabb, mint a kevés kapás. A nagyon-nagyon-nagyon sok kapás már nem. Ezért a válasz az, hogy igen, mert általában keszegezésben izgalmas, vagy keszegezésben több kapással van dolgunk, ezért izgalmasabb a forduló. És azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal kevésbé, különösen féderben igaz ez, sokkal kevésbé tolerálja a keszeg a pontatlanságot. Tehát, hogyha szétszorod a földes szúnyogot, akkor a keszeg nem azért, mert zavarja őt, hogy te szétszórtad, egyáltalán nem zavarja, sőt. Ő oda megy, ahol kapott, és mindenhol lesz keszeg. Tehát, hogyha te szétdobálod, erről beszéltünk a velencei védő kapcsán, hogy elmost, akkor mindenhol volt keszeg. A keszeg az rendkívül reaktív, 3-4 dobásod rossz, ugyanannyi keszeg van előtted, vagy még több, mégse fogsz csak harmad annyit, mert mindenhol van, ahova az elmúlt fél órában dobtál. Sokkal pontosabbnak kellene, a ponty egy kicsit máshogy működik, hogy gyorsabban porszívóz. A metodnak egyik lényege, hogy ne is dobj ugyanoda, ugye. Ebből a szempontból szerintem sokkal izgalmasabb keszegre horgászni, és sokkal jobban ki is jön talán a különbség a jól kivitelezett versenyforduló, meg a kevésbé jó között. De ez a török bálinti fordulód, ez elég jó kivitelezett volt. Hát meg is nyerted. Az speckó volt. Megnyertem, de jó helyen volt. A középen ültem egyébként, a számok alapján azt mondanánk, hogy a legrosszabb helyen. 29-en voltunk, 15-ös rajthely, az 14 van balra, meg 14 van jobbra, nyitott szélek, részben nyitott balra, teljesen nyitott jobbra. Ráadásul Bakó-Varsányi 27-28 vagy 28-29 a szélén, tehát az olyan, úgy ültem le, hogy szektort meg kell nyerni, a versenyt meg úgysem lehet, mert ugye a két ágyú kim van a szélén, Tóth Rudi a másik szélén, esélyem sincs. Aztán őket lepte a kis hal és zavarta, engem meg belül nem. Tehát valószínűleg kevesebb nagy testű keszeg volt előttem, mint az ő előttük lévő területen, vagy azt gondolom, hogy nem több. Viszont sokkal kevesebb kis hal, és tudtam nagy halra szelektíven horgászni, és tök jó volt, hogy 50 pár, vagy 60 dévérből 24 kiló, tehát ilyen 40 dekáns átlag, az már ilyen A4-es dévér. Szép. Nagyon, nagyon jó peca volt, nagyon tetszett. De nagyon igényelte a pontosságot egyébként, amiben belekavart, hogy csináltunk egy órás live-ot közben, de... Igen, egyébként az is Facebookon egyébként, azt, hogyha nem láttátok, érdemes megnézni, hogy van verseny live, ami szerintem még eddig nem volt. Én nem csináltam korábban. Azért érdekes, mert ugye nagy versenyen nem is csinálhatsz, tehát OB-n, VB-n ez teljesen esélytelen. Ha csinálnak rólad, akkor is kívülről, és nem is biztos, hogy szerencsés. Ilyen kis versenyen meg, ahol nem félsz elárulni, hogy mi történik, ezt legfeljebb kikapsz. Azon én ezt örömmel csináltam, úgyhogy hát vannak még előttünk dimenziók, de maradjunk ennél, hogy most itt beszélgetünk egy stúdióban, élőben pecáról. Így van. Hogyan szelektálsz kis közepes dévérről nagy dévérre? Elsősorban csalival és horoggal, nem feltétlen csali minőséggel, tehát itt a szúnyog volt a jó csali, azzal fogtam mindenemet, de a 2 szál helyett a 6-7 szál az egész más.
A horogméretben meg mondjuk a 2 szál szúnyogot jól kiszolgálta volna a 16-os, én meg a végén már nézegettem, hogy miért nincs nálam 10-es, 12-essel fejeztem be a versenyt. Pedig nem azzal kezdtem, de már egy óra után azon voltam, és tök jó volt végig a 12-es nagy könnyű horog. Majd visszatérünk rá, itt van, majd megnézzük. Meg hát ha van kérdés kapcsolatban, akkor szívesen el is mondom, hogy hogyan. Elsősorban ezzel a kicsinek nem fér bele a szájába, és szemben az úszós horgászattal, ahol minden kis pitbasztra megy az úszó, és ha nem vagy rutinos, akkor esetleg be is vágsz. Aha. A fédernél elsősorban a jó kapás az, ami miatt az ember hajlandó 60 méterről tekerni, csalizni és újra dobni, és a kicsi az lehet, hogy megpróbált kikezdeni az én csalimmal, de nem nagyon tudott, a nagy megette. Te, mint horgászbolt tulajdonos, na. Amikor évvégén nézitek, vagy valaha néztétek a leltárat, aha. A horoglopás az gyakori egy boltban? Hát nagyon gyakori lenne, ha hagynánk, mint ahogy minden apró ciklopás gyakori, ha hagyod, és hogyha olyan boltokat üzemeltetsz, mint mi, ahol az önkiszolgálásra hatalmas hangsúlyt fektetünk, nem azért, hogy lusták vagyunk a kezébe adni, hanem azért, hogy bogarászhasson. Sokkal jobb érzés, akkor magas is ma lesz ez. Egyébként ez ügyben jó hírekről tudok beszámolni. Tök jól mérhető a mi tevékenységünkön szerintem az ország morálja e tekintetben, és egyértelműen javul. Igen? Tehát drasztikus a javulás a 10 évvel ezelőtti lopáshányad és a mostani. Ugyanazok a kamerák, ugyanaz a bolt, ugyanaz a polcrendszer, és a leltárnál sokkal kisebb lopáshányadot nézel. De ez most megint erősen elkanyarodik a horgoktól. Mi betesszük pult mögé. Igen, tehát nekünk nem véletlen van pult mögött. A horog a legdrágább dolog egy horgászboltban, térfogatra. Aha. Tehát egy raklap horog, az 10 millió forint. Egy raklap etetőanyag, meg 10 000 is tud lenni, vagy 100 000, vagy 200 000 tud lenni. Őrült drága dolog a horog, és én szerintem még 100 milliós raklapot is össze lehet rakni a drága horgokból. Az még kokainból is nehéz. Szerintem abból is össze abból lehet is rakni. valószínűleg működik, igen. Még ha banán is van rajta. Igen. Nem, csak pont ez, hogy én nagyon szeretek horgot válogatni. Aha. Beengedünk. Minden boltunkban úgy van kialakítva a pult, igen, hogy zárva van a horog előtt, de van rajta egy 80 centis rés, és hogyha egy komoly érdeklődő be szeretne menni, akkor nem állunk mellé és masszerkedni, de a kérdésére próbálunk választ adni, és nyilván nem rohanunk be a raktárba mindannyian, hogy most akkor hadd vigye. Tehát figyelnünk kell a horogra, de messze nem a horogban keletkezik a lopáskár. Most nem akar. Jó, ne adjál tippeket. Hadd ne adjak tippeket, igen. De nem ott van a fájdalom. Nem, ugye a horog az nem egy szexi dolog, míg egy wobbler, az mint ékszernek is jó. Tehát, hogy jobban kiváltja a szarkareflexet, én erre tippelek. De sokan használták már fülbevalónak önszántokon kívül is. Igen, nem csak ugye a horog, az pont ez a válogatás, és most azért vagyok annyira rápörögve. Annyira kemény dolgokkal szembesültünk az elmúlt 25 évben, ezt 25 évet csináljuk. 24, bocsánat. Annyi dolgot láttunk már, amiből, hogyha elkezdenénk most beszélgetni, tehát az embernek egyszerre fordulna fel a gyomra, és nyugodna meg a lelke, hogy a világ végül is rendben van. Tehát amikor olyan ember, akiről nincs kamerafelvételed, nem láttad, nem tudtad, hogy ő tőled bármit elvitt, visszajön egy listával, egy szatyorral, amelyben 50 000 forintnyi aprócik, wobbler, vagy bármi van, hozza a papírját arról, hogy 8 évvel ezelőtt megállapított kleptomániája van, töredezi a kezét, hogy elnézést kér, és szeretné ezt visszaadni, és azt a 8 dolgot, amit nem tudja visszaadni, ezt a kasszánál kifizetése elmegy, akkor te nem hiszed el, hogy ilyen meg tud történni. Ez döbbenet tényleg. Tehát bejön egy ember, akit tudod, hogy vevőd, ismered, láttad, és egy olyan pillanatában van, vagy valaki olyannal beszélt, nem velünk, mi nem szóltunk, semmire nem tudtunk, álltunk, és a saját árcímkéret látod, és akkor mikor, ezt mikor? És basszus, visszakeresed a kamerát, és igen. És ő jön, és elmondja, hogy nárajatok, én ezzel küzdöm. Aztán, hogy hány olyan embernek van kleptomániáról papírja, aki egyébként csak azért szerezte, hogy megúszza. Igen. De ő neki biztos nem azért volt. Kemény. Tehát, hogy ilyen dolgok megtörténnek, és akkor a rosszakat meg hadd ne mondjam. El tudja képzelni mindenki. Igen. Sajnos. És utána jött még egy Török Bálinti
Zsuga, ahol ugyanez volt tulajdonképpen, ez volt a Carb Zoom kupa, ahol ugyanúgy hosszú előke, ugyanúgy a magyar bajnokságnak ott van a krémje. Sőt, ott már Szabó Bence sem a metodba ült, hanem ugyanis a Tímáron volt metod rész, és volt nem bírtam ki, hogy ne szúrjam meg. De szegény forgatott, tehát filmet forgatott. Ő nem live-ot csinált, hanem konkrétan filmet forgatott verseny közben, ami rendkívül becsülendő egyébként szerintem. Arra és ezért kellett a metodba beülnie, de aztán jött a hosszú előkébe, és csinált is rögtön egy kettest, tehát hogy azt hiszem kettest. Igen, ha jól nem egyest. Igen, szerintem kettest csinált. Igen, az ő szektorában nyerték. Kettest csinált 30 kg fölötti súllyal, és mutatta, hogy ott a helye. Úgyhogy remélem, hogy ezen túl majd sokat látjuk. Visszatérve, nagy különbség volt, hogy itt csak hosszú előke volt, 60-valahányan voltunk, és beültük Törökbálintot faltól falig. Ami azért nem jó, mert a bal fele, tehát a versenypályának a mindenki által ismert része, az borzasztó pontyos. És amikor nem blokkolja senki 140 méteren a metod buflákolással a pontyot, akkor az nem, hogy 140-ről 100-ra kijön, mert ugye tudjátok, amikor mindenki 100-on horgászik, és ketten 140, akkor ők nyernek. Aha. Klasszikus törökbálinti probléma. De nem, hogy 100-ra nem horgászik senki, hanem mondjuk 60-tól visszahorgászunk, és a végén már 20 méteren megtépett a ponty. Tehát, hogy akkor már végén már a lábunk alatt is ponty lett volna. Ez mi az, hogy klasszikus törökbálinti probléma? Törökbálinton nem véletlen szervezik most már a metodos versenyeket távolságlimittel. Ezt nem tudtam. Igen, vannak a 100-as versenyek. Igen. Amikor 100 méteres de ez nem OB, hanem ezek ilyen Nem. Ezek a úgymond buli versenyek, amik egyébként nagyon színvonalasak, az indulók is, és szerintem rendkívül fontosak ahhoz, hogy a horgászkultúránk fejlődjön. Tehát nagyon támogatom azokat, akik ezeket a versenyeket szervezik. Itt most Törökbálinton egyébként elsősorban Pop Attila, de mindenki más, aki ilyeneket csinál, szerintem előrébb viszi ezt a dolgot Magyarországon. És ott sokan reklamálnak, hogy nem akarnak elindulni, mert nem tudnak biztosan, vagy pontosan, vagy szépen letéve oldalszélben 140 méterre horgászni. És hogyha elindulnak önök, akik tudnak, ők garantáltan elsők lesznek. Aha. Mindegy a pelet, mindegy a horog, mindegy a kosár. Mert a hely a lényeg ilyen szempontból. Beért oda, ahonnan az a hal el akar indulni kifele, és nála áll az összes, vagy a legtöbb. Vagy. Biztos, hogy ez is változik majd idővel, de mármint, hogy nyár közepén lehet, hogy más. De a 100-as limittel sokkal jobb versenyek, és sokkal kevésbé megmondható a végeredmény előre, ahol nincs távolságlimit, ott nagyon jól. Most volt a Metod OB elődöntő a hétvégén. Le lehetett írni szerintem 2 nevet, meg se kell említeni, akik valószínűleg megnyerik, az egyik meg is nyerte. A másik meg nem tudom miért nem. Tehát, hogy nyerte, én nem maradtam róla. Látóboton nyerte, de mindenki utána nézhet, de hogyha indult volna ott mondjuk Bakó vagy Szabó Bence, mert nekik is indulniuk kellett volna, akkor nem azt mondom, hogy nem a boton nyerte volna, csak akkor több nevet tudtam volna leírni, de így meg nagyon kevés névből gazdálkodsz. Persze nem, ez egy továbbjutós verseny, és nem számít, hogy ki nyeri, az anyag, hogy tovább juss. Nem viszed a pontot, nem viszed a súlyt. De amikor egy egynapos versenyen indulsz azért, hogy kupát nyerj, vagy dicsőséget szerez, akkor az szarérzés, hogy tudod, hogy nincs esélyed, de totál semmi, nulla. És akkor ezt lehozzák 100 méterre a dobáslimitet, és mindenkinek van. És ilyenkor van egy ilyen hivatalosan kirakott két, hogy hívják ezt a távolságmérő, és akkor ott mindenki leméri a 100 métert? Vagy nézi valaki, hogy ki az, aki messzebbre. Ezt egy kommentelő meg fogja nekünk válaszolni. Okay. Én nem tudom. Aha. Nem tudom. Meg nem is. Tehát megtudom nektek a következő adásra, de... Ja, jó, nem olyan fontos, csak kíváncsi vagyok, hogy működik. Egyébként nem tudom, de azt gyanítom, hogy korrektül kell, hogy működjön. Vagy kiraknak egy erős lézert 100 méterre, és aki túldobbanak, elvágja a zsinót. Aki túldobbanak, befordul, és meg is csipi. Nem tudom megmondani. Jó, de a cél a lényeg ebből a szempontból, nem a technikai kivitelezés. És akkor a második törökbálinti, tehát a Carb Zoomot, emiatt te technikásabbnak érzed, kérdezem, hiszen ki kellett jobban cselezni a pontyot. Amúgy egymást figyelik a versenyzők, azt mondják. Őrült, egymást figyelik és bereklamálják, és kimérettetik, hogyha úgy van. Lehet, hogy így van. Van óvás a horgász? Persze, viszonylag sok óvás van, de inkább olyan jellegűek, mint most a Barca Osasunán, hogy az ember nem mehetett volna még fel, mert a sérülésből válogatott miatt nem telt le az 5 napja, és akkor
Tehát ilyen jellegűek vannak inkább olyan fajta, hogy én láttam, hogy a zsebébe bevitte a nem tudom mit, ilyenek szerencsére nincsenek. De nem, de és ez úgy működik, mint a motorsportban, hogy befizettem a 120 000-et, megmondom, igen, hogy henger igen, nagyobb, leveszik, igen, hengert megmérik, hopp, nem nagyobb. Buktad a pénzt. Aha. Így van. Hát azt hiszem, hogy 6000 forintos óvási díj van, és hogyha valakinek több van a haltartójában, és megmérik, és fölött elsikkad mondjuk a mérlegelőbizottság, akkor azt nem tudod úgy megóvni, hogy hé, öcskös, menj már vissza, hát besokalt a csávó, akkor be kell tenni az óvási pénzt, és be kell nyújtani hivatalosan, és akkor ezt megvitatják. A legklasszikusabb egyébként az óvandók közül az, hogy valaki egy paraleltagot bennhagy, vagy nem figyel oda a bothosszána, és 13 méteres botjáról minden bottípust ismerünk, és tudjuk, hogy ha az a minitódó nincs megvágva, akkor az 13-20, és hogyha van olyan pofátlan, hogy ezzel ül be, akkor az a hülye, aki nem óvja meg már elnézést. Tehát, hogy amikor tényleg 13 méteres botlimit van, akkor ne legyen már benne. De ez a fúrás a hengernél, vagy a szűkítő nincs fenn a ralliban. Hanyas szűkítő kellett ezen osztályban? 30-valahány. De ennek a Toyota volt a legnagyobb mágus a rally történelemben. Igen, de szóval itt például egy rakos bothoz igazán exaktú mérhető. Csak van ugye az úszósnál volt, hogy mennyire szabad túlsúlyozni. És akkor ez egy ingoványosabb talaj, igen. De semennyire. Nem merülhet el. Igen, csak ugye a králiknak az úszóját, ugye ezzel... Állítod. Húzol az antennán, vagy állítod a szárat, és akkor... Hát nem, ott ugye az van, hogy azzal a surf, vagy nem tudom milyen testtel, mi annak a neve, hogy az ahogy beáll a sodrásba, könnyebb úszó, jobban megáll pont. Ugye ez volt az ő innovációja. Aha. És akkor a VB-n ott ezen ment is a feszkó, hogyha biztos túl van súlyozva, mert az úszót úgy nem állhatna meg. Nagyon sok VB-n megy a feszkó. Az eredmény okán frusztrált csapatok keresik a fogódzót, és meg akarják nyerni a nemzetüknek a VB-t. Erre óriás sztorim van, lehet, hogy most van itt a helye, lehet, hogy nincs itt a helye. Abszolút. Most van itt a helye. 2004 Willebrock, az egyéni VB-re nagyon emlékszem. A csapat VB-re kevésbé, de bronzérmesek lettünk, és a nagy gigászok ellen küzdöttünk, megelőztük Olaszországot, meg Hollandiát, meg a házigazda belgákat, meg mindent, de óriás francia-angol csörte ment, ilyen kihegyezett csörte a csapatgyőzelemért. És a második fordulóban az angol kapitány óvta meg, vagy az angol kapitányok adták be végül a hátterük javaslatára, az angol hátterek javaslatára az óvást. Nem voltam ott a szektorban, és csak annyiszor hallottam már, hogy teljesen biztos vagyok benne, hogy igaz, angoloktól is és franciáktól is. Megóvtak egy halat a szektorukban, azt hiszem egy szerb versenyző dévérjét, mert akkor 20 évvel ezelőtt, ha átment a hal fárasztás közben a szomszéd szektorba, akkor az már out, tehát akkor bemondták, és nyek, vissza kell tenni. És ezt szemrevételezéssel állapították meg, mert mivel másra. Hát odaállt a bírósporttársa egyébként vagy merőleges, vagy nem merőleges, tehát a vízfelszínre vagy merőleges, vagy nem merőleges partvonalra merőleges kötélhez, és megállapította, hogy ez átment, a kötelek így állnak mindig, tehát ezt hagyjuk. De ő nézte, és hogy villog ez a nagy dévér ott, akkor átmegy. Nekem vettek ki busámat, nagy 6 kilós halamat Zágrábban, amivel klubébét nyerhettünk volna, ez sajnos nem tudtam nem lehetett szektorba tartani, össze is tört mindent, azt elment, de húzni kellett. Ugye a hal villog a tiszta vízben, méter mélyen egy ilyen 2 kilós lapát dévér, és kiautolják neki. És akkor ment a csörte, vitatkoztak, lemérték talán külön, vagy nem mérték, visszatták, elfogadták az óvást. Így a szerb srácnak egy nagy dévérre kevesebb súlya lett. Így nem előzte meg a franciát. Ugye? Mert hát most mindenki egy szektorban volt, akkor nem volt alszektor. Ő azt akart, hogy az angolt ne előzze meg. Az angolt lehet, hogy egyébként se előzte volna meg, vagy amúgy is megelőzte. Ezt most nem tudom, megfelelő rész aláhúzandó, valamelyik igaz. De a franciát megelőzte volna a szerb srác. Így nem előzte meg. Franciaország 1 ponttal megnyerte a VB-t az angolok előtt. Úgyhogy súlya az angolok nyertek volna. Tehát ha az angol nem óv, akkor Anglia világbajnok. Mert ő egy szerbnek óvta ki a halát, akkor még lehet, hogy az angollal 50-50-ben, vagy úgy mentek, hogy valamelyikük majd jó lesz. A vége az lett, hogy a szerb és az angol közt a dévértől függetlenül is ugyanaz az eredmény alakult ki, viszont a franciát így nem előzte meg a szerb. Tehát ha ti láttatok már kardjába dőlt szakvezetést, egy elbaszott óvás miatt már elnézést, az óvás teljesen jogszerű volt, a halat visszadobatták,
gratulálunk, Franciaország világbajnok. Hát igen, ezt nem lehet ugye akkor tudni, de mert pont ezen gondolkodtam, miközben mesélted, hogy akkor ott helyszínen kell egyből. Tehát amikor még fáraszt, már szólsz, hogy hello, Spori, hát itt valami gáz van. Igen, de ezeket a halakat általában félre tetetik külön haltartóba, megmérik külön, esetleg ha ott van erre lehetőség, aztán elengedik, vagy beteszik a többi közé, a végén visszaminuszolják. Tehát vannak olyan dolgok, amelyekről a videó végén nem készül. Akkor 2004-ben legfeljebb lerajzolni tudták tehát volna. Ha nem állt oda a fárasztás közben a bíró, akkor ezt utána senki nem tudta eldönteni. Most a fénykép és a videós bizonyíték az, ami segít. Tehát most van ezzel... most már videó? Van most már videó, de a kapitányok videóznak. Mindenkinek van egy telefon. Ja, és tehát ez a klasszikus eset, hogyha valakivel nagyon szorosba mész, mondjuk számolod a darabot és 100-100, és tényleg nagyon pici a különbség, de szerintem jobb példa a 10-10, és ő fárasztja a 11. pontjot, neked nincs kapásod, 20 másodperc van hátra, 10, 9, 8, na ott az, aki nem fáraszt, annak a kapitányának elindul a kamerája. Aha. Mert ha ő dudába fog szákolni, értitek? Igen, persze. Ha ő bizonyítani akarja, hogy időn túli volt, neki kell egy olyan videófelvétel, amin elhangzik a duda, Pistike szákol, kihúzza, nem birtokolja a halat, vagy meg se szákolta, vagy itt egy másodpercen múlik egy VB cím, vagy múlik egy érem, valakinek a bronzérem a minden, és akkor az múlik rajta. De tök mindegy, mi múlik rajta. Most már ilyenkor beleforgatnak, belevideóznak az utolsó alfárasztásba. Persze nem veszik elő, hogyha időben megvan, vagy ha Pistike visszadobja, de ha nem dobja vissza, és nem volt meg időben, akkor viszont 100%-os bizonyítékuk. Ilyen óvások vannak. Te óvtál már valaha? Úgyhogy én kezdeményezek óvást, úgy biztos, hogy nem. Nem, szerintem nem. Én azt gondolom, hogy nem. Azért vagyok bizonytalan, mert nagyon sok esetben az óvásokat sokan írják alá. És hogy írtam-e alá ilyet, vagy nem. A súlya biztos nem volt a történetnek, mert nem emlékszem rá. De ami sokkal kellemetlenebb, hogy OVHB tagként, versenybizottsági tagként el kell bírálnom ezeket az óvásokat. Sokszor érintettként, ez egy diszonáns helyzet, de amikor bent ülsz a versenyen, és magyaráznak neked valamire, hagyjatok majd a végén. És ez a majd a végén a lényeg ebből a szempontból, mérlegelés után azt hiszem 1 óra áll rendelkezésre, jól tudom. És hát volt olyan, hogy mivel az OVHB tagok kötelezően tagjai annak a bizottságnak, ami mondjuk egy vihar esetén arról dönt, hogy mennyit kell halasztani a versenyt, mert csapkod a villám. Rengeteg magyar bajnokság van, egyszerűen nem tud ott lenni olyan, aki nem indul. Ha olyan tagjai vannak ott az OVHB-nak, akik egyébként indulnak, attól még tudnak szerintem pártatlan döntést hozni. Nyilván, ha az én szektoromat érintő dolog lenne, akkor mondanám, hogy tartózkodom. Igen. De egy viharnál nem tartózkodsz, mert emberéletről van szó. Egyébként minden óvás fellebbezhető, minden fellebbezés sportdöntő bizottság elé kerül, vagy sportdöntő bíróság, nem tudom mi a jó neve, Mohoszon belül, majd onnan megy tovább Strasbourgig, mit tudom én meddig. Ezekben már nem vagyunk benne természetesen. De akkor, amikor dönteni kell valamilyen olyan kérdésről, hogy a limited day szabályos vagy nem, arról tudunk dönteni, akkor is, hogyha horgászunk. Persze. Ilyenkor ott van egy tolómérő nálad, ránézel, hogy mekkora az a limitedény, vagy már így szemből. Tudjátok, mi a limitedény? 1 liter, 3-4, fél liter, ilyen matyóska rendszerben vannak, és akkor néha megjelenik egy távol-keleti gyártó limitedénye, aztán most fogsz egy hivatalos Phipses limitedényt, ott van a Phips logó az alján, megmeríted az 1 litert, beöntöd, azt még van egy újnyi, akkor most miről beszélünk? De nem jellemző ez, nincs ilyen. Tehát ezt a fontos megemlítenem, hogy évek mennek le a magyar bajnokságban óvás nélkül. Tehát ez... Fiúk, az a helyzet, hogy több mint egy órája megy a streamünk, és még nem kezdtük el a horgok témáját, úgyhogy... De kérdés van már? Vannak, persze, hogy van kérdés. Mennyire fogod rosszul érezni magad, ha benned marad valami aktualitás? Fogok még a végén beszélni. Jó, akkor térjünk rá a horgokra. Tamás, azt mondtad, hogy itt akár még 26-os is van megkötve, de hogy akár a cápázó horgokig el fogunk menni. Kezdjük szerintem valami olyan... És mindkettőt elkurtam, igen. Sem a 26-ossal cápázót nem hoztam el. De mindegy, mert már órát megnéztek itt maradunk a földön, és az általam használt horgokat hoztam el. De szerintem, hogyha ez a műsor tényleg
flottul megy egymás után, akkor kérek szépen 3 percet a következő adásban, hogy letegyem a 2 végletet, és megnézzük, jó? Tehát ezt a hiányosságomat pótolom. Ahogy látod, itt az elejében itt bármi belefér, szóval itt igen. Bármikor beszélhetünk a cápázó horogról, engem az nagyon izgat amúgy. Akkor az is belefér még, ugye, hogy 3 versenyen horgáztam, de egyre elmentem megnézni. Ja, és igen. láttam Milót tegnap. Beszéljünk Milóról egyébként, igen, mert most ez nagyon aktuális amúgy. Miló Colombo az én egyik régi hősöm volt, amikor én kölyök voltam, akkor nagyon kevés olyan embert lehetett látni horgászni, aki már botot gyárt. De akkor még gyártották a botot Olaszországban, most is gyártják, igen. De akkor Milóék is még csináltak sok mindent, úszót és etetőanyagot, és Miló ott volt 90-ben, vagy 91-ben, vagy azt hiszem 91-ben, és akkor ránéztem, 81-es horgászújságban megöttetek a 91-es, nem tudom megnézni, de hogy ott volt Matyéren a VB-n, amit Bob Nagy nyert, de Miló már ott volt, és emlékszem, segítettünk neki, mi Makón, Szili bácsi, Maros, még segítettünk Milónak, és legyen ez az a most csontia, meg csalia, meg szúnyogja, és oda lehetett menni, és most félisten ott állt előtted, és nem volt még YouTube, hogy nézzem, persze. Vagy Facebook, vagy már. És én azóta jóba vagyok vele, vagy amióta ő fölismer engem mondjuk azóta is. És most itt volt megint Magyarországon, szerencsére sűrűn jön Szarvasra, Szivási Szilárdékhoz, vagy most ugye Gyoma Endrődre a pályára, és tök jó, hogy látod az egyik ilyen hősödet, hát legendát, ikonodat, hát egy ilyen legendát, és nagyon jól mozgott a ládán, 72 éves, és ment a rakó, tolta a kupakot, megfogta a pontyot. Hát jó volt ezt megélni. Ez milyen verseny volt? Ez a Matchfishing Miló kupa. Aha. 2 fordulós, hál' Istennek. Rendes FIP szabályok, magyar szabályok szerint zajlik Magyarország egyik legjobb versenypályáján, Gyoma Endrődön. Majd ott is forgatunk filmet. És most már 70-es tégnél járnak, itt most 50x-en, 50-60 közt valahogy leültek, és több országból jöttek, voltak páran Olaszországból is, és a magyar élmezőnyből is jó páran képviseltették magukat, fiatalabb, idősebb generáció egyaránt, és horgáztak 2 fordulót, egyet nyáron, egyet télen, mert ugye szombat éjjel jött meg a hidegfront, amit még hó is esett, úgyhogy 2 nagyon különböző fordulót horgáztak, és azt gondolom, hogy a pálya legjobb, vagy egyik legjobb horgász, a csont nélkül 2-1-essel megnyerte a magyar Gabi ezen a pályán. Különösen kimagasló a teljesítménye. Őt is láttam tegnap horgászni, és nem csodálkozom, hogy megnyerte. Tehát úgy egy reális versenypályáról beszélgetünk, ahol egy tök jól megszervezett verseny van, és hál' Istennek vannak ilyen versenyek, és eljön Miló Magyarországra. Mit látsz azon, amikor azt mondod, hogy úgy horgászod, hogy látszod, hogy az megnyeri? Magyar Gabin? Aha. Hát... De mit nézel te ott vagy egy versenyen? Aha. Fingod nincs, hogy kik vannak ott, mert nem tudom. Igen. Ez egyébként majdnem így volt tegnap, mert mindenki termoruhába volt, és a termoruhája nem a márkájából volt nagyon sok esetben, és ki ez az ember? És az autójáról vágom le, hogy kicsoda, mert csak egy eszkimót látsz így begubózva. Figyelj csak. Ez annyira tipikus ilyen férfi dolog, hogy nem azt tudod, hogy hívják, hanem az, aki a Volvo-val hordja a gyereket. Igen, de egyébként ez nem kellene, mert nekem elég lenne az, hogy igen, vagy a sapkáját, de még messziről is, de itt aztán csak ilyen kis kupacokat látsz a ládán ülni, tudod. Igen. Gabi is kupac volt, mindenki fázott. De nem, őt könnyű kivenni a sorban, mert balkezes, tehát abból kevés van. De nem egyébként, tehát látszik, hogy, és ne csak Magyar Gabi, beszéljünk Smányi Szabiról, aki az egyik feltörekvő ifi. Nem csináltam róla a videót, de lehet, hogy kellett volna. Tehát úgy ment a bot a kezében, előre, hátra, 500-szor, ahogy én 40 éves koromra tudtam úgy botot kezelni, ők meg 20 évesen úgy kezelik. Tehát látod a horgászaton, hogy teszi be, nem csapja bele a spiccet, úgy van leterítve csali, úgy hullik le. Látod a kapásra adott reakciót, nem kapkodja el, jókor vág be, erőset vág be, viszont nem húzza, mint a bolond. Szépen reptet, amit szákolni kell. Tehát, hogy most Magyar Gabinál látsz mondjuk 15 ilyen mozdulatot, most taktikailag jó-e vagy nem, amit csinál, az egy dolog, de ahogyan csinálja, az mutatja, hogy neki ott a helye az elején, aztán meg is nyerte. De sorsolhatott volna úgy, hogy nem nyeri meg. Mert Csöregi Bazsi ugyanígy csinálja, és most éppen nem Csöregi Bazsi nyert, hanem Magyar Gabi,
de ha beült volna Magyar Gabi 2 szektorra odébb, és ugyanezt a súlyt megfogja, akkor az kevés, mert a szélről megverte volna mondjuk pont Miló, aki egy 6-os pontot megfogott ott a szélső helyen, és csináltunk róla videót. Tehát ettől még el lehet veszteni, csak az volt a kérdés, hogy honnan tudom, hogy jól csinálja. Hát onnan, hogy látom. Egyébként erre is egy Forma 1-es példa, hogy azt mondták, hogy nem kellett tudni, hogy ki tesztel, hogyha hallották a visszaváltásokat, tudták, hogy Schumacher van a pályán éppen. Tehát, hogy vannak ilyenek. Ezt nem tudom, tegnap mindenkinek baja volt a visszaváltással, Japánban reggel, mindenki, meg a főváltásokra. Igen. Shift up, és mindenki problémázott. Hát ma már azért egy picit más ez, mint a... De egyszerre problémáztak többen, nagyon érdekes, hogy... Na mindegy. Ja, igen, hagyjuk a Forma 1-et. Elnézd rá, engem a Forma 1 nem érdekel, én a MotoGP-t szeretem. Engem sem, csak a rallyt nem közvetítik rendesen. Igen. Jó, térjünk rá a horgokra. És akkor szerintem kezdjük el valahonnan, Tamás, és közben elkezdem a kérdéseket. De mesélj már, milyen kérdések vannak? Tettél már fel nekem? Vagy amíg a horgokat így össze... Igen, vannak kérdések például, hogy mikor lesz Debrecenben Walterland. Soha. Illetve majd, hogyha Debrecen eléri az 1 millió lakost. 1 millió lakos alatt nem éri meg. Ebben a koncepcióban, amiben mi dolgozunk, ekkora ellenszélben, amit belénk fúj a netes kereskedelem, a mi koncepciónkkal nem érdemes még a saját szülővárosomban sem, ami fele akkora, mint Debrecen, de ha Debrecen érdemes lenne, akkor valószínűleg Kecskeméten is, tehát nem érdemes megcsinálnunk. Nekünk nem szabad. Ha Walterlandot még nyitnék, de nem szeretnék, stb., akkor valószínűleg Bécsben és Pozsonyban Pont Bécset akartam mondani, igen. Tehát ezzel ez a bajom, hogy nem, valószínűleg nem, és ezért elnézést kérek. Jó. Will Reason Match Memories 8-ban, ami a 2006-os világbajnokságról szól, elmeséli, hogy Walter Tamástól kérte folyóvízes földet, mert nekik kevés volt. Ők arra használták, hogy földbe kaja nélkül élővel horgáztak. Will úgy emlékszik, ennek nagyon nagy szerepe volt a világbajnokság megnyerésében. Mit gondolsz erről? Hogy emlékszel? Tényleg ez segített a VB címhez? Engem? Nem, az angolokat? A Wilt, igen. Én nyertem a 2006-ost. Akkor hogy emlékszik erre? Bocs, 2007-re emlékszem valamiért. Na, mi a kérdés? 2006? Hát azt mondja, hogy a 2006-os világbajnokságról szól. Aha. És hogy 2006-ot Anglia nyerte, de egyéniben én nyertem. Aha. Tőled kértek folyóvízes földet, mert nekik kevés volt, és hogy ők arra használták, hogy földbe kaja nélkül élővel horgáztak. Will úgy emlékszik, ennek nagyon nagy szerepe volt a világbajnokság megnyerésében, akkor valószínűleg a csapat VB-ről van szó, igen. Ez egy részinformáció, és úgy korrekt, hogyha az egészet mellé teszem, de szerintem kurva érdekes. Portugáliában vagyunk, és bár az volt a várakozás, hogy majd törpeharcsára kell horgászni, Montemoro Velho, Montemori evezős pálya, nagyon hasonlít a Matyérhez, csak 2 oldalt van kövezve, és mindkét oldalon voltak szektorok. És ezen a Montemori pályán számítottunk törpeharcsára, pontyra, még fekete sügérre is, ezzel szemben nem volt semmi édesvízi hal, csak mulet. Ez valamilyen vízkezelési dolog volt közel a tenger, csefaló. Mulet. Kimész Horvátországba, lemész a strandra, és úszkálnak ezek az algávő tengeri pér. Így már valami csak tudom muletről, nekem a Bundesliga frizura jut eszembe, ugye ez az angol neve. De szerintem lehet, hogy ezért, tehát nem tudom. Egy fura kinézetű hal, nehéz szájba megfogni, mert hogy algávő, de egyébként eszik mindenféle kis rovart, és a szúnyoglárvát megeszi, ott mindegyiket szájba fogod. Aztán, amikor megakasztottad, akkor ugrál ki a vízből, és széttép mindent, aztán távozik. Általában ez a mulet sorsa, kivéve, ha tudod, hogy muletes VB-n vagy. Mi magyarok ebben biztos nagyon jók vagyunk, nem? Tehát, igen. Csak életemben akkor fogtam másodszor muletet, de óriás szerencsém, hogy 2006-os VB-n úgy kellett muletra horgászni, hogy 2006-os EB-n is muletra kellett horgászni pár hónappal előtte, tehát nem nulláról indultam, hanem egyről. Tehát ez már egy komoly előrelépés volt, hogy Franciaországban is volt mulet. Na, hogy rövidebb legyen a sztori. Will Reasonék, az angol válogatott, rájöttek, hogy nem jó az etetőanyag, azért beleúszik, felhőt csinál, testkapás van. Szúnyogot kell etetni a muletnek, földdel, leszorítva. Vegyél Portugáliába földet. Nem tudsz venni, nincs horgászbolt. Vittünk magunkat? Nem vittünk. Portugáliában 3000 kilométerre vagy 3005-re egy autóval elindulsz, 5-6 cucca, nem tudsz betenni több más a földet. Tehát nem fér be a limitbe, mármint az autó limitbe. Mit csinálsz? Keresel. Az evezős pálya környékén keresel földet. És amikor egyszer mész haza
már rögtön az elején szerintem, azt mondom, hétfői tréningnapon megyek el, és látom, hogy az angolok így a szántásba így befele. Mondom, figyelj, csak egyszerre nem kell húgyozni mindegyiknek. Hát nem lehet, hogy ennek indexbe, utánuk. De tudod, ilyen lopakodóba. És egy ilyen valamilyen dózerre föltolt föld kupacba szedték, és rostálták a földet az angolok, nem mi, az angolok, a dézsákba, és mondom, jó van. Egyébként nem tolattam vissza, tehát most színezhetném a kukoricába a menekülést. De nem, oda mentem, köszöntem, what the fuck, mondták, hogy welcome. Tudod, ez a örülök, hogy jöttél. És na de várjál, várt ki a végét. Elmentek, mi fejlámpával 2 óra múlva szedtük ugyanazt a földet nyilván, tehát ez nem volt kérdés, hogy ez a magyar repertoárba is bekerül. És jó volt, és jó mentünk, és bronzérmesek lettünk, és én megnyertem a VB-t, és nem gondolom, hogy anélkül a föld nélkül meg tudtam volna nyerni. Igen, ám csak ők elfogytak. És leszakadt az eső csütörtökön. És elmosta a kupacot. Sarat tudtak volna szedni. És nem volt elég. És kértek. És kaptak. Mert azt eljátszani, hogy nem adsz nekik, amit róluk lestél, ez sehogyan nem fért bele etikailag akkori kapitánynak, Németh Lászlónak, Szénesi Bélának sem szerencsére, és lett az angoloknak valami híja volt, most úgy gondolt, hogy kellett nekik mondjuk 50 kiló föld, és 40-ük volt. Tehát, hogy van, ha nem adunk nekik, akkor is megnyerik a VB-t, de ha mi nem látjuk meg, hogy ők hogy mennek be a buxusba földet szedni, akkor mi nem... Akkor lehet, hogy most más lenne a helyzet. Akkor én lehet, hogy nem nyerek 2-t, Jó, hát köszönjük, hogy ezt itt tisztáztad, ez most már így sokkal értetőbb. Ez milyen jó kérdés volt, basszus. Igen. Ez nagyon. Isten, agyamat na és akkor forduljunk rá a horgokra, mert hogy azért gyűltünk ma itt össze, és Ferenci Tibor kérdezi, hogy szia Tamás, szívesen fogadnék egy horogajánlást Dunára, vegyes Paduc Márna Pecára Féderrel. Oké. A vegyes Paduc Márna Pecából arra következtetek, hogy Csonti a csali, gondolom, és egyszerű dolgom van, én pontosan tudom, hogy melyik horoghoz nyúlnék, hogyha szeretnék. Mondhatod. Gamakatsu 2260B, szerintem ő is a tippelnie kellett volna, valószínűleg ezt mondja. Én azt gondolom, hogy az elején 12-essel kezdenék, 10-essel folytatnám. Nézzük meg ezt a kis idekészített cumót, volt ez már bevetve ma, nem tudom, most kitakarom, hogy ne is lássam. Tehát Gama 2260B 12-es, egy Diabolo formájú. El is kérném tőled utána. Jó, tessék. Szemrevételezem. És hogyha már nagyon, nagyon megy a történet, akkor 10-es, csak ne csalisz túl, és akkor, ha már itt vagyunk, akkor csalizzunk? Hogy ne csalizhatunk akár, és közben azt is meséld el, hogy miért ezeket a horgokat, tehát hogy mi az indok? Igen. Féderhorgászatról beszélünk, a megakasztott halak zömét ugye önakasztással. Igen. De most lehet ezt színezni, el kell jutnunk oda, hogy bemenjen, amikor ki akarja fújni, ne tudja, és amikor megbólint, akkor meg üljön a horog. Van, amikor ez bevágással oldódik meg, de az esetek többségében nem. Én most előveszem a koszosabbik dobozom, mert arról tudom, hogy az a pontyosabb doboz. Versenyre hány ilyen dobozzal mész? Hát, ha jó a tréning, akkor egyel. De egyébként a táskában van 8, de ha egy dobozból nem rakod föl, akkor nem is sikerült jó a tréning. És akkor én egyébként Matyéren, hogyha lesz majd olyan kérdés, hogy Matyéren bójára mit dobnék be, akkor most itt a válasz is. Ez is az. Ez is az a horog. És azért szeretem nagyon, mert egy kicsit így be is fordul, Márnából kinkeservesen fogja kivenni. Paduc egy kicsit más tészta, ott lehet, hogy persze nem mindegy, hogy mekkora Paduc, ott lehet próbálkozni kisebb, öblű, kicsit agresszívebb hegyű horgokkal, de azért a Paduc márnázásból általában márnázás lesz egy pár óra után, és hogyha én ezt most megcsalizom, megpróbálom itt megcsalizni, most lesz majd útban a mikrofon, de majd megyünk vele. Szóval ennél nekem az a fontos, ebből majd nem tudom mi jön át, figyelj csak, ha elveszem, és sötét lesz a háttér, akkor szerintem jól fog látszani. Az egyiket a tompa végén tűzted? Mindegyiket a tompán fogom, és nem fogok többet föltenni, mint most azért teszek fehéreket, mert márnázunk, de még teszek egy pirosat a végére. Szóval egy 10-es horogra, amire fölfér mondjuk 8-10 szem csonti, oda én 3-4-et teszek. A 12-es horogra, amire felfér
6-8 csonti, oda meg már inkább csak 2-3-at, és ha gyors a kapás, és tudom, hogy lesz, akkor ezt így dobom be, aztán, hogyha nem gyors a kapás, akkor kicsit lehet ezt a dolgot színezni, mondjuk úgy, hogy a száron egy picit fedünk, mondjuk egy inkább vizes csontit szeretek erre használni, és egy 10-es horog is tud fedetté válni, mondjuk csak 3 szemmel. Wow, és ez az akasztás miatt érdekes egyébként, tehát azt most lehet, remélem jól látszik. Tehát nagyon jól látszik. Ketten nagyon boxolnak, nagyon pörögnek, egy kicsit lecsúszott az okni innen a kötésről, a kötés segít egyébként, hogy a csonti fönn maradjon, és mondjuk ez így fönn van, kicsit feljebb teszem, fontos Dunán is, hogy ki legyen a horog hegye, így teszem a sötét felvet elé, kim van a horog hegye, és egy 10-es horog úgy tele van 3 csontival, hogy nagyon. És Török Bálinton is kinhagyod a hegyét? Mindig kint hagyom a hegyét. Mindig. Én nem dobtam még be, úgyhogy nincs kint a hegye. Szerintem ifi táboros korom óta. Aha, csak mondjuk nem mindig ugyanannyira hagyom ki. Tehát az, hogy a hegyét vagy szakállát, ez nem ugyanaz, mondjuk egy kukoricapecánál, de ennél mindig kint hagyom a hegyét, igen. Orosz Attila egyébként azt kérdezi, ha már így a csontikról van szó, hogy az egyik VB-s videóban elhangzott, hogy a szúnyog az ász, ha ez így van, akkor minek a csonti meg a pinki? Bocsi, de én csak egy béna metodos vagyok. Közben nem béna metodos. Jó, nem tudjuk, hogy milyen metodos. Másrészt milyen vékony damillon van ez megkötve? Ez milyen vastagon van, nem vékonyan. Ez ilyen, a 10-es horog az már inkább ilyen 20-as közelén van nálam kötve. Ó. Az egy combos. Igen. Rólunk finom szerelékes, úszós, féderes horgászokról kialakult egy totálisan defektes sztereotípia, hogy mi finom cuccokkal, meg vékony zsinorokkal horgászunk. Persze, van úgy, de ritkán. És hogyha tippelnie kéne valakinek, aki minket csak hírből ismer, akkor esetek többségében 2 vagy 3 számmal vastagabb zsinort mondanék be, mint amire ő gondol. Még egyszer mondom, a ritka kivételtől eltekintve, amikor tudom, hogy 3 dekás halra kell Franciaországba kristálytiszta vízben bodorkára baszogni, de egyébként meg nem. Aha. Másrészt egy kimondottan merev zsinór. Ez a vastagságában adódik, ez a lágy zsinórok közül való inkább szerintem. És egy nagyon csinos pici fül van kötve a végére egyébként. A kocsiba a zsinort. Na, ebből horogkötés ma csak speckón lesz. Hoztam egy zsinort, hogy kell horgatkötni. Szóval visszatérve. Igen. A szúnyog a legtermészetesebb, legkönnyebben hozzáférhető és legáltalánosabb tápláléka a halnak. A szúnyoglárvák. Azoknak a halaknak, amikre mi versenyszerűen horgászunk, persze kicsi korában a vízibolha, meg az meg az amaz, de sehol nem a kukoricaültetvényt telepítik és nevelik és legelik le a halak önszorgalomból, ugye? És a csonti sem a víz alatt nő ki a döglött halból. Igen. Legfeljebb a víz tetején úszó dögből tud esetleg csonti a vízbe kerülni, de ez is igen ritka. A giliszta egy kicsit más, a giliszta be tud mosódni a esős napokon, vagy olyan helyeken, ahol mondjuk ilyen domboldalból szedi a vizet a tározó, vagy a folyó. Az egy természetesebb táplálék, de ha nem megyünk bele ebbe a kérész, nadály, pióca, nagytestű dolgokba, akkor kicsiből, kézenfoghatóan, jól fogyasztható, jól hozzáférhető csali a szúnyoglárva. Mind az apró szúnyoglárva, tehát a csípős, feketés színű, vagy az árvaszúnyog, amiből Balatonon a felhőket látsz, a pici árvaszúnyog, piros lárvája, mint pedig az, ami a WC-ben pattog fönn a sarokban, az 5 centis, tudod, az a hosszú lábú. Igen. Na, az a tűzőszúnyog. Tehát annak a lárvája az, ami nekünk a tűzőszúnyog. Abból lesz az a gyönyörű szép rovar. Ugye? A hosszú piros a tűzőszúnyog. Most nem hoztam ilyeneket, mert inkább de majd egyszer hozunk, inkább a kommerszebb csalizások felé gondoltam elmenni. Ehhez a hal hozzáfér. Amikor a szúnyog kirepül, az iszapban él, a víz fenekén, ez egy természetes táplálék. És akkor, amikor piros csontiról, piros pinkiről beszélünk, akkor azért beszélünk ezekről, mert ez hasonlít hozzá legjobban, és kezdünk el azzal menni. A kavicsos ajzatú Dunán, ahol a Márnára csalizunk csontival, ott nagyon kevés szúnyogot sodor el a víz. Ott nem tudom, mit helyettesítünk vele, de imádja a csontit, az biztos. Egyébként szúnyogos, iszapos talajú
mint például a Velencei tó, vagy olyan természetes vizeken, ahol nagy mennyiségben található szúnyoglárva, ott is nagyon sok esetben kell más csalihoz nyúlnunk, azért, hogy nagyobb halat fogjunk. Tehát nagyon sok esetben azért nyúlunk gilisztához egy dévéres versenyen, vagy azért nyúlunk csontihoz egy pontyos versenyen, hogy ne elje föl a kis bizbasz a fenékről, a kis 2 dekás kis halacska, mert akkor nem fogsz pontyot fogni, hogyha az leszedi, hogy azt könnyen roncsolja. Szóval, igen. Jó, tehát megvan a helye mindegyik típusú csalinak, és a szúnyog, egyébként visszatérve egy picit a kérdésre, hogy a szúnyoglárva az ilyen átlag hobbi horgászok számára sokkal nehezebben hozzáférhető, mint a pinki. De akkor a pinkit lehet használni kvázi helyettesítőnek. A pinki szerintem nagyon fontos. Aha. Nagyon alulértékelt, nagyon nem helyén kezelt csali egy nem versenyhorgász repertoáriában. Alig használnak olyanok, akik nem versenyezgetnek, alig használnak pinkit. Pedig mi a pinki? A pinki az egy kis csonti, mindjárt keresek itt pinkit, megint úgy van a mikrofon, meg keresek egy csontit, egyik piros csonti, a másik pinki, beteszem ide a kamerába, és azon túlmenően, hogy az egyik sokkal nagyobb, mint a másik, más különbség nem nagyon lesz köztük. De a pinki sokkal jobban hasonlít méretében és alakjában a szúnyoghoz. A pinki az egy másik faj? Az egy másik légy. Nem vagyok otthon annyira legyekben, de az egy másik légy. Jó. Tehát, hogy abból is van fehér, narancssárga, piros, mindenféle, etetésével válik, ugye színessé a csonti, de az egy másik légy. Az nem egy kis csonti. Hogyha szeretnék olyan csontit venni, amit hoztál, mert ebbe kb. Fele-fele arányban van sőt, vagy hát... Nem, ez csak szín. Ez úgy van nálunk kitéve a boltban. Tehát a fehér csonti Magyarországon az általában nem fehér, hanem van benne egy kevés kis szín. Igen. Úgy szokott kinézni. Igen, csak hogy neked nagyon színes a csonti. De nekünk van ilyen, hogy csak szín, hogy nincs benne fehér. Az drágább, áruljuk is így, de szerintem sokkal természetesebb horogcsali. Tehát én inkább mennék el 1 deci színes csontival horgászni, mint 2 deci fehérrel. Kivéve a Duna. Vagy a ragasztott csont is pontyozás, vagy bármi, a lőtt csont is persze, amikor mennyiség kell, akkor literek kellenek, és az a lényeg, hogy a hal észrevegye, akkor a fehér nagyon jó. Egyébként a fehér csonti önmagában is baromi fontos csali szerintem, hogyha mondjuk koszos a víz, még szúnyog mellett is. Ezt a véleményemet, ezt tartom, mindjárt is mondom, hogy miért, de hogyha csak az a lényeg, hogy legyen ha kevés a kapás, és természetes csalit akarunk felkínálni, akkor vegyetek pinkit. Nem kerül szinte többen, mint a csonti, vagy csak kicsivel. Tehát az egész bulihoz képest, hogy te napjegyet vettél, elautóztál, etetőanyagod van, rászántad az idődet, ahhoz képest az a 200 forint az semmi, de sokkal természetesebb csali, mint a csonti. És a színek kombinálásában te hiszel? A kontrasztban, igen. Előbbi például a fehér csontival a szúnyoglárva a legjobb dévéres csali. Ebben biztos vagyok. Hogyha zavaros színű egy ráckevei Duna, és úsztattam, még le nem zárták a csőri pályát, de szóval emlékeztek a szerszámlengetős balhé óta ott ugye. Várj arra. Ja, én azt tudom, az meg kell, hogy legyen. Tehát ez nincs meg neked. Ez nem. Hát, te meséled el, vagy én mesélem el? Hát szerintem te. Tehát én most iszok. Meg ehhez nem adom nevem. Meséld el te. Volt egy verseny. De aztán visszatérünk a csalira, jó? Volt egy verseny, ahol egy futó nő, aki ott kocogott azon a pályán, ott konfliktusba keveredett egy horgásszal, aki hát ilyen asszonyverő alkatú volt. Tehát, hogy nem a fit versenyhorgász típusú ember. Most azt, hogy ráborította a rakóst, vagy rálépette, vagy csak... Vagy csak átugrotta és zavarta. Igen, hogy valahogy hát pontosan mi történt, ez nem egyébként nem fontos megemlíteni, hogy Budapest egyetlen valamire való kiépített betonstegekkel rendelkező versenypályája volt, amit nagyon aktívan használtunk mi versenyhorgászok. Igen, egyszer egy értekezletet oda szerveztünk. És nagyon-nagyon szeretjük, és szeretnénk rajta horgászni, de nem mehetünk már be, és nem hagyhatjuk benne az autókat az ominózus eset óta, de az esetet Iván fogja elmondani. Én ezt nem tudtam, hogy azóta nem lehet oda behajtani. Szerintem ilyen 6-8 éves sztori, és azóta teljes tiltás van.
Én ilyen 2014-5-re tenném. Hát akkor vagy 6-ra. Vagy nem, igen, ebben nem olyan jó memóriám. Én bementem robogóval, mert egy igen, szabálytisztelő állampolgár vagyok. Szabálytisztelő áthágó. meg amúgy sem lengeted. Igen, és annyi volt a lényeg, hogy szóváltásba keveredtek, hogy miért futott, mert nem tudom micsoda, és akkor az úriember úgy nő érezte, hogy veszélyben van, vagy úgy, és elkezdte dokumentálni telefonnal az esetet, így megvan a felvétel arról, ahogy a sporttársa laza mackónadrágjából előkapja a pinkit, és jelzésértékűen prezentálja a csalit. Aha. És akkor egy kicsit megharagudtak a horgászokra, gondolom. Ez ott a polgármester látókörébe került, sokkal többen futnak, kocognak, hál' Istennek, kerékpároznak, rollereznek gyerekkel, azon a kisdunai szakaszon, ott a Csőhidi pálya néven elhíresült szakaszon, mint ahányan horgásznak, sokkal erősebb is volt a lobbyjuk, és 1 perc alatt kivégezték a horgászversenysportot Budapesten. Egyébként szerintem ez nyilván talán túlzó volt, de nem a véleménynyilvánítás, mert az egyértelműen, hanem a kivégzés. Tehát az, hogy ott soha többé ne lehessen megállni autó, és ne lehessen horgászni. Tehát ott ez mert nem tudom, hogy a kobra miatt volt akkor? Igen, tehát nem tudom, hogy a kobra lengetés és az autóval való megállás például miért függ ennyire össze, de konkrétan sorompot építettek. És mi onnan kilettünk utálva, aztán valamilyen jogi erce-urce eredménye az lett, hogy a horgászatot megtiltani egyébként nem tudják. A lengetést meg nem így kell. De a vége az, hogy nagyon nehéz ott versenyezni, nagyon nehéz ott horgászni, és ez a sajnálatos incidens nagyon sok sporttársunknak, meg nekünk, meg mindenki másnak, aki egyébként nem lengeti, rontott el a buliját, meg a szája ízét. Igen, tehát hogy csomó esetben szoktam parkolni, de nem szoktam kardozni, tehát hogy valahogyan össze lehet ezt hozni. Igen. Érdekes. Ugye a Csőhidi pálya az ugye a nagy magyar versenypályáknak az így a felhatósága. Igen, és van rajta verseny, és el is próbálok indulni egyébként. És akkor kis talicskázzátok be a cuccot? Hát most azt hiszem, hogy a legmegengedőbb verzió az, hogy bemész kipakolsz, és azonnak kimész, mert ugye bemész kipakolsz, azt hajnalban zajlik, összepakolsz meg talán pont ebédidőben, vagy délután, és akkor van valamilyen lazítás ezen, de nem maradhatsz benne, és ha nem maradhatsz benne, akkor nem mész oda úgy tréningezni, meg horgászni. De például a Csőhíd nagyon sokszor zavaros. Amikor a Dunáról megkapja a vizet a Kvassainál, akkor elzavarosodik a Dévér. Hát a Ráckevei szúnyoglárva, mint legfőbb lelőhely volt addig, amíg a tisztított szennyvizek nem voltak annyira tisztítottak, és sok szúnyoglárva volt a magyar vizekben, most töredéke van, 100 része. Ellenben tisztábbak sokkal a befolyó vizek, tehát ez egy ilyen döntse el ki, hogy hát meg kevesebb a szúnyog amúgy. Hát igen. A nyári bográcsozásnál, nem? Tehát, de az nem a Ráckevei Dunába rakta a petéit, hanem a kiöntésekben, meg a keréknyomos csatorna elég neki, hogy abba ott, vagy a keréknyomos tócsa, hogy abba szúnyog nőjön. Na a lényeg az, hogy ott szúnyogot kellett csalizni, és a szúnyogot kellett elúsztatni. De amikor nagyon zavarossá vált a víz, akkor nem volt kapásod. És föltetted a fehér csontit, és volt 1-2 kapásod, de még mindig nem lehetett hasonlítani ahhoz, mint hogy a szúnyoggal tudtál volna halat fogni. És hogyha fogtál 300-400 szúnyogot, és mellé tettél egy fehér vizes csontit, majd elmondom, hogy miért vizes, akkor elkezdtél úsztatni, és ahol oda mentél. Na, mi ez a fehér? Ugye? Látom, hogy valami jön, megnézem, mi ez. Ó, szúnyog jön. Ugye? És rögtön működött mind a kettő. Tehát volt fehér csonti, amire elinduljon a hal, mert nem vette volna észre. Az volt a megállító tábla a bejárat előtt? Gyakorlatilag igen, és az etetésbe is tettünk valamennyit, és odajött arra, és elkezdte turkálni, és érezte a szúnyognak ezt a savanykás, mindentől különböző ízét és tónusát, amivel ő ott szembesült, és tudta, hogy szúnyogot eszik, ugyanígy a csalimról is tudta utána már, hogy szúnyog, mert akkor elment, a piros-fehér kontraszttal már jó volt, de ha nem tetted mellé, a szúnyog mellé az egy szem csontit, akkor töredéke kapásod volt. Aha. Ez a kontraszt. De ha már lengetés egyébként, akkor van egy hosszú előkés kérdés, igen, hogy van-e jelentősége a hosszú előkés keszegezésnél, ha az előke meg van kötve 90 centi hosszra, vagy inkább toldva 30 plusz 60 centi az előke? Én teljes mértékben szokok le a hosszú előkékről. Az előkés dobozom 40 centis, nem reklámhelyen, már nem lehet kapni, tehát meg keresünk megoldást, hogy lehessen hasonló dobozokat
venni-vinni, és bekötöm ide a horgot, itt elindul, itt a végén 40 centinél be van hurkolva, és a kettő között ugye az 50 centis minimum hossz, az úgy jön ki, hogy benn van egy 20-25 centis erőgumim, amin a kosár túllógás nem több 10 centinél, biztosan nem több, és erre figyelek nyilván, és a kosár aljától számít a szabály, tehát jó vagyok. A szabálynak stimmelek. Ha ennél hosszabb előkét szeretnék használni, akkor jön a trükk, ezt még megpróbálom így megmutatni, csak ott már lehet, hogy lesz a kamera. Tehát, hogy itt látszik ezen a két tüskén, ja nem, várjál, nem jól mutatom. Na hát ez az élő, de majd még ezt majd begyakoroljuk. Szóval itt látszik a hurok, egyik hurok, másik hurok, két egymás melletti tüskéről beszélünk, átmegyünk a túloldalára, és nincs hurok, ott is, vagy nincs horog, ott is hurok van. Itt kell legyen egy, jaj, de szar ezt megmutatni így. Ezt még majd finomítjuk, srácok, mozgókamerával. Szóval, hogy itt látszik nem látszik. Hol? De figyelj. De itt látszik. Szóval itt is hurok van. És a 20 centisnek meg itt van a hurka. Na, csináljuk már így rendesen. Így van. Szóval itt látod beakasztva a hurkokat, a túloldalon vannak a horgok. És itt látsz egy 20 centinél egy másik hurkot, meg 40-nél. Ez egy 20 centis toldó, ez egy 40 centis toldó. Hogyha szeretnék csinálni a 40 centis előkémből 60-ast, akkor a 20-as toldót teszem be, ha 80-ast, akkor a 40-est. A horgos dobozomban bent hevernek a toldók is. Megválaszoltam a kérdést vele. Tehát én szerintem nem számít. Nem számít. El tudom képzelni azt a helyzetet, hogy szerdán már nyilvánvaló, hogy csak beülőben lehet majd azon a VB-n vagy OB-n halat fogni. 100 centis előke kell, és nem akarok a toldókkal sokat nyuglődni, akkor lekötöm olyan hosszra. És a cserém azt gondolom, hogy gyorsabb, de egyébként nem gyorsabb, mert ha szakad, úgyis a toldótól lejjebb lévő finom szál fog szakadni, és be tudom kötni a 40-es darabot bármikor. Azt meg, hogy azt a látságot a hal leköveti, vagy végignézi, hogy az most 100, vagy 50 plusz 50, vagy 60 plusz 40, azt én nem eszem meg. Tehát induljunk ki helyből abból, hogyha mondjuk a pergetők azt mondják, hogy a vastag a fluorokarbonnal lassabban süllyed a gumihal, akkor mondjuk egy behullónál, ha vastagabb a nem horgos rész, hanem a toldalék rész, akkor az egész beülésem lassabb lesz, igaz? Tehát még tudok lassítani is a beülésen azzal, hogy vastagabb az a része a szereléknek. Nem gondolom, hogy számít. Én 40 centis kötök idéntől, nem kötök hosszabbat. Oké, köszönjük. Mikor mondja egy versenyző a horogra, hogy tompa és lecseréli? Úszóban vagy féderben? Hát ezt nem tudjuk. Nagyon nagy a különbség. Az egyik bevágással működik, a másik pedig önakasztással. Ha már szarul megy föl a csali, tehát szétdullan a szúnyog, vagy nem tudsz szépen csontit tűzni, mert olyan pattanva megy föl a horogra, ismertek ezt az érzést, akkor már régen nagyon rossz. Ha aktív keszegezésben vagyok mondjuk egy féderes szituban, és azt veszem észre, hogy percenként kapásom van, de most nincs kapásom, de úgy szét lett rágva a csalim, akkor nekem volt kapásom. Csak nem láttam, mert kifújásnál nem akadt meg a szájában. És lehet, hogy még a csali jól megy fel, de csoda történik akkor, amikor lecseréled a horgot. Hirtelen újra lesz kapás. Pedig elméletileg kapás nem kéne, hogy legyen attól, mert de ha belegondolsz, maga a kapás, az már az, amikor elindul a hal, már megszúrta a kifújás. Rakósnál vagy úszós horgászatnál ez nem így van, ahol bevágsz, ott be tudod ütni a tompább horgot is. És sokkal később jelentkezik ez a probléma. Jellemző az, hogy ugyanazzal a horoggal, ugyanazzal a horog típussal, mérettel, ugyanabból az acskóból kivéve és lekötve, 5-ször annyi halat tudok megfogni úszós cuccal, mint féderrel. Egyrészt, mert nem szántom az alján, és nem csompul ki a tereptárgyaktól. Másrészt, mert a bevágással még tudom ültetni a horgot, féderben meg nem. Ezek a horgok hogy készülnek? Neked megvan videón? Fejben? Hogy történik ez az elektrokémiai, meg nem tudom, mindenféle élezési dolog? Biztos, hogyha én most elkezdenék erről beszélni, akkor több hülyeséget mondanék, mint valósat. Jó. Úgyhogy de egyébként vannak erről jó videók. Tudom. Szerintem te jobban tudod, mint én. Egy dolgot tudok de biztosan. neked elhiszem, magamnak nem. Egy dolgot tudok biztosan,
ez a dolog, ez egyetlen országban készül jól. Tehát a világ összes valamire való versenyzésre alkalmas kisméretű horga, tényleg mutassunk méretet. Igen. A versenyzésre alkalmas kisméretű horga, az mind Japánban készül. Megint azt mondom, mint a botoknál. Szerintem a Gamakatsu is jó, meg az Owner is, meg a Hayabusa is, meg a Sasama is, meg a nem tudom hány gyár van még. Pergető horgok már készülgetnek itt-ott a világban, nagyobb horgok, 3-as horgok, VMC, Mustad, Eagle Claw, már sok minden bejön a képbe. De finom versenyhorog, én azt gondolom, hogy nem véletlen készül Japánban. És hogyha valamiről nehéz megtudni, hogy készül, vagy miért úgy, vagy az elektrokémiai történet, az milyen anyagokkal, meg milyen eljárás rendel zajlik, na ez lesz. Tehát ott hamarabb lesz harakiri, mint info. Azt tuti. Aminek éle van, abban jók a japánok általában. Amúgy Egyébként igen. Egyébként igen. Azt kérdezi valaki, hogy mi a véleményed a horog élezésről egyébként? Nagyon sokat fenek, de semmi köze a versenyzéshez. Tehát nem fenek versenyhorgot, azt cserélem, mert nem tudom, nem vagyok picike, igen, meg elrontani tudom azt az élet, amit a gyár ad, azt cserélem. És relatíve sűrűn kell cserélnünk. Sok okból kifolyólag. A zsinór sérül, a kötés lesz rossz. A kötés el tud koszolódni, ami miatt már nem eszi meg tiszta vízben, mert már feketélik a kötés, és az lesz a csúnya, tudod? Lejön a festék, mondjuk egy piros horognál lepattog ugye az a felületkezelés. Sok oka van, hogy horgot cserélünk, leginkább a hegye egyébként, de sűrűn cserélünk. Viszont amikor pergetek, akkor sokszor napon belül 2-szer fenek rá ugyanarra a jigfejre. Wow. Ott mondjuk egy süllő szájnál nagyon nem mindegy. Azt gondolom, hogy egy balinnál vagy csukánál kevésbé érdekes, de a süllőnél nagyon nem mindegy, hogy az a bevágás ül vagy nem. És akkor most a tengert még el se kezdtük. Igen. Ahol meg maga a 3 óra horgászat már erodálja a sós víz miatt a hegyet. Tehát ott már azért fensz bele, már egyébként eszi. Tehát akkor te is fensz, csak én sokat nem fenek, apró horgokat. de igen, csak pergetésben. Azt is kérdezték, hogy mi a véleményed a piros horgokról, mondjuk a szúnyoghoz érdemes piros horgot használni, mert kevésbé feltűnő? Én semmi máshoz nem használtam még életemben piros horgot, csak szúnyoghoz, és nem nagyon tudom, hogy nem nagyon tudom elképzelni, hogy fogok máshoz. Amikor nagyon tiszta a víz, nagyon kevés kapásra horgászunk, pár kilónyi fehér halat kell megfogni, tényleg tiszta vízben, akkor látom jelentőségét annak, hogy ne csillogjon ott semmi más színben, mint a szúnyoglárva, ilyen üvegesen áttetsző színe, tudjátok milyen, amikor átlátsz rajta szinte. Ahhoz képest minden nagyon bright, vagy minden nagyon vakító, és a piros horog tud kamuflázs lenni ebben a környezetben, de rögtön hozzáteszem, hogy akkor viszont már fluorokarbonra. Tehát az összes piros horog, amit én valaha használtam, az fluorokarbonra volt kötve. Jó, ez logikus, igen. És szerinted lehetne piros horoggal csali nélkül halat fogni? Nem, lehet. Van ilyen. Tehát abszolút van ilyen, igen. Azt hiszem talán, hogy nem szabályos. Sőt, biztos, hogy benne nem szabályos. Úszós versenyhorgászat beszéltem, féderben sem. Van ilyen. Sokszor, mikor ilyen jellegű vízen vagyunk, ugye a kristálytiszta vízen jellemző, hogy a halak az első órában sokkal aktívabbak, mint később. Utána nagyon gyorsan megtalálják a kaját, gyorsan jól laknak, és hát túl sokan nem lehetnek, mert ha sokan lennének, akkor nem lenne olyan kristálytiszta víz. Igen. És ilyenkor, amikor mondjuk egy spicbotot így bepörgetsz, hogy jó áll az úszó, csak bedobod, megnézed, tudod, felkészülési időben már rajta kis piros horgan a kis bodorka, és akkor francba ezt már nem fogom meg versenyidőben, mert ezt már kivettem, és akkor inkább oldalra csapkodsz egy kicsit, hogy megnézd, hogy jól áll az úszó. Klasszikus történet, az üres horgos, piros horgos halfogás, igen. De azért ne ezzel kezdetett. Ja, igen, nyilván. Nem árt, ha van visszautalni, az előbb mondtam, Pinky. De alapúzletetésnek az jó lehet, hogy bekúrsz egy marék piros horgot. Ne tegyél ilyet. Igen. Szú. Horog méret. Eltesznek emberek, de piros horogan. Horog erre méret. Is van sztorim. Ha nagyon megy Na, jó, beszéljünk. Ez a sztori. A sztorik mindig érdekel. Kell. De hogy ne? Hogyne? 3-szor kértük. Nem visszakozunk. Nagyon friss volt még a kárpológia, soroksári vagy Pestesbeti Tesco-ban, pici bolt, benne álltam a kasszába, ha nem állok benne, nem hiszem, hogy van ilyen. Bácsi jött időnként, arra is emlékszem, hogy Balatonon szeretett horgászni, de nagyon bácsi volt már, 20 éve is, úgyhogy szerintem ő már nem bácsi. Nagyon kedves volt, jött és vett sárga gumihalat mindig, és egyszer csak ilyen hát, hogy meg kell egy twistert, nem gumihalat, twistert vett, sárga twistert, 8 centis.
Süllőr Balaton, nád mellett. Jó. Egyszer jön, és kicsit visztert visz. Nagyon picit. 10. Meg egy nagyot. Következő alkalommal 50 kicsit, meg 3 nagyot mondom. Hadd kérdezzem már meg. Tehát, hogy Süllő van még? Van, jókat fogok. De mondom, ez a picivel. Ne, azzal csak etetek. És tudod, így megállsz, hogy jó, most szivatnak. Tehát most engem etetnek, ugye nem a Süllőt. De annyira mondta, hogy nem bírtam ki, hogy ne kérdezz. És basszus, tehát ő hitte ezt. De tényleg nem akarok semmi rosszat mondani, mert nagyon kedves ember volt. Nem ismerem egyébként. Persze, meg hát nyilván... És ő elvitte, beszórta, húzta, a nagy sárgát, fogta a Süllőt, és ő úgy érezte, hogy többet fog, mióta beszórja, és mondtuk, hogy ne tegye már ezt a Balaton aljával. Tehát amikor ezt így megtudtuk, akkor mondtuk, hogy elfogyott. Nem elfogyott. Ja, most nem tudom, hogy máshol volt a kis sárgat visztel utána. Nyilván ez... Nagyon kemény volt. Volt tanult kollégám, mondta, hogy kukoricát megtapossa, az majdnem ilyen lesz, és akkor szórja azt, hogy... Ja. Jó, hát van szóval, hogy ne etessünk piros sorokba, és sárga kis twisterrel se etessünk süllőre. Horogméret, ha nagyon megy a történet, miért növeljük a horog méretét? Jobban tart, gyorsabb a fárasztás, vagy több a hal? Vagy egyáltalán? Több kapás nem lesz tőle, kevesebb kapás lesz tőle, ha növeljük a horog méretét, sokkal gyorsabb és biztosabb a fárasztás. Tehát például ez a törökbálinti példa, a hosszú előkés fonoginoros 60 méteres window kosaras pecánál, ott nagyon-nagyon sokat dobsz. Főleg, hogyha föláll a hal és elkapkodja behullóba, amikor nem vagy, már nem vársz 10-20 másodpercnél tovább. Fognál, csak annyira meglassul a peca, és meglassul az etetés. 10-20 másodpercenként dobsz. Nem, dehogy, Isten ments, nem. Hát a maga, aki nem 10 másodpercet repül. Hát pergetni nem dobok. De 10 másodpercet repül, igen. Belocsan, pár másodpercet süllyed, igen. És a méteres előkéd az mondjuk 30-at süllyed. Aha. De amikor te azt már kiszámoltad, hogy az már len van, akkor utána inkább nullát várok, mint 10-20-at. A beülős horgászatnak ez a fontos lényege, hogy és ezt nem tudod kütyűvel, vagy pop-uppal, vagy puffasztott rizssel, vagy bármivel, mert az áll. Igen. Ez viszont úgy hullik, ahogy a természetből hullana, hogyha valami a vízbe esne. És úgy hullik, ahogy a kosaramból kiszóródó egyéb szemek is így hullanak, ugye? Tehát ez egy nagyon jól működő, de nagyon dinamikus horgászat. Itt persze megenni a dévérfenékről, ha bent hagynám, 1,5 percnél jönne és elhúzná. De hogyha 5 dobásból 2-szer nekem van kapásom behullóba, akkor sokkal jobb 5 sűrűt dobni, le tudsz menni kisebb kosára, kisebb a locsanás, kevésbé zavarod a halat, sokkal sűrűbben jut be etetés, mint ha valaki mindig így pötyögtetne oda 60-ra. Na ebben a történetben nagyon nem mindegy, hogy meddig fárasztasz. Mert hogyha te lassan fárazgatod ezt a halat, több ideje van elmenni, ez egy örök igazság, alapvetően kisebb horogról könnyebben megy el, és sokkal lassabban megy a következő dobásod. Tehát egyszerűen az egész leépül, így szoktuk mondani, leépül a hely, kevéssé válik, amit etetsz, jobb, egy nagyobb horog megakaszt, intenzívebb a fárasztás, az üres kitekerés és a halas kitekerés között nem percekben mérhető különbség kell keszegezésnél, hanem másodpercekben mérhető különbség kell, ahhoz, hogy a következő dobás megint gyors legyen. Amikor a szerbiai Féder világbajnoki címet behúztátok, ott volt az, hogy az elején nagy horoggal téptétek a halat, mert akkor a pályán még voltak nagyok, és aztán mentetek le kis horogra. Ez valószínűleg törpeharcsánál lehetett szerintem, vagy a röviden, mert ott lógaton fogtunk kárázt meg keszeget, de Szerbiát alapvetően törpés taktikával nyertük. Nem, ott a videóban mondtad el, talán a projektnak a videójában, hogy... Akkor az a rövid pecáról szólt, a kövezés lábánál kell. Mekkora volt az a nagy horog? Az mi volt ott a nagy? Meg tudom mutatni, hogy konkrétan melyik horog és mekkora. Szodéval horgáztunk, hogy könnyű legyen, és ne essen be a kövek közé, és fölmertünk tenni akár 15-öset is az elején, és teljesen biztosan tudom, hogy 18-szal vagy 20-szal fejeztük be. Én most a 20-ast veszem le, hogy nagy legyen a kontraszt, jó, de egyébként a 18 is jól működhetett 1-2 szácsalival. Na, akkor most az ide a teszedet. Ellapozok, hogy ne lássák. Nem, persze, miket rajzolgattál itt közben. És segítesz Viktor a kamerába, befordulunk? Mert úgy lesz majd jó.
És hopp. Aztán gyertek beljebb az asztalon, mert Beljebb megyünk. Kiborítom Senki ne kapcsolja le az adást, megoldódik. Órák kérdése és jók leszünk. Erre csinálunk majd egyébként rendszeresített dolgokat. Igen, most mind a két horgotot léptettem, és mind a kettőben lát az ujjamba. Tehát most még nem ezeket még nem cserélném le. Aha. Na ott van egymás mellett igen, mi még egyébként annyira nem látjuk élesen, de a nézők már szerintem egy rendes felületen jól látják. Szóval most elhúzom őket egymástól. Gábor, te már jól látod, ugye, rendes monitoron? De szerintem gyere még be. Azt mondja, ott már nem lesz széles. Nem lesz széles. Aha, nem fog menni a fókusz. Nem baj, ez így látszik, és most én megpróbálom ezt itt elengedni, és megkérlek téged, hogy tartsd meg addig, míg mellé teszem azt a horgot, ugyanebből a fajtából, amivel most beülnék már, mert most már gilisztával kell a rendeseket fogni a dévéres versenyen, mondjuk Törökbányton. Na, itt van belőle a nagy. Tehát azért itt a 20-as meg a 10-es közt van különbség. Bőven. És a döbbenet az egészben az, hogy ez ugyanaz a hal, ugyanaz a méret, ugyanaz a verseny, csak az elején eszik, a végén meg nem. És hát ezért kell nekünk ehhez igazodnunk új verseny közben. Ez gyakorlatilag ég és föld a különbség. Igen. Ez egy pontyozó és egy harcsázó horog, csak igen. Tehát így relációban, úristen. Igen, de most én itt közben itt eltűzögetek, és majd, hogyha megtűzögettem és szépen működik, akkor elétek fogom tárni ott a kamerán. Kicsit összekoszolom a kezem, úgyhogy innentől már nem leszek szép és tiszta, mert egyiket meghúzom gilisztával, a másikra meg majd teszek egy szem pinkit vagy kettőt a vizesből. Én azt mondtam, hogy már itt tartunk a vizes csontinak a titkát, azt még nem leplezted le. Aha. A vizes csonti, most éppen még a gilisztával küzdök, de mindjárt jó lesz. A vizes csonti az azért érdekes, mert a csontis horgászatnál van egy kis probléma a szúnyoghoz képest, vagy a többi puha csalihoz képest. Adom kisképen a vizes csontit. A vizes csontit. Én meg szerzek egy másik 20-as horgot, mert az itt elindult, majd remélem lesznek itt más podcastok is. Most ne add be, majd egy kicsit később. Igen, mondjuk mezitlábas podcast szereplők fognak örülni annak a 20-asnak ott a szőnyegben. Gábor egy tündérés tiszta legyen a kezem. Hozott nekünk nem is éreztem magam komfortosan, amíg nem voltam Ganés. Na, ez lesz Tedd el, mert elrontja az asztalnak az ízléses, ilyen menkév jellegű. Figyelj csak, én most nem vizessel tűzöm meg először, azt majd utána megmutatjuk, hanem élő pinkivel, keresek egy nem nagyot, mert egyébként ezek is olyan különböző méretűek tudnak lenni. És már is mutatom, mind a kettő ugyanaz az Owner Sode, de ez nem a reklám helye, bármi lehetne, ami könnyű és kellő méretű horog. Na nézzük, beteszem a 10-es horgot a gilisztával így a tenyerembe, szerintem ezt Apraja nagyja látja, ez így tök jó ebből a távból, ugye Gábor? Látszik? Ezt mekkora dévérre teszed? Ezt 20 dekától fölfelé. Uh-huh. És akkor kárászra nem így tűzöm, ezt is megmutatom, ha már itt van a kezemben, hogy kárászra olyan tűzöm, csak közben a másik meg fog lépni, úgyhogy meg van tűzve. Az nagyon kemény. Azért érdekes. Sokszor fogunk úgy halat, hogy hagyjuk mászni a horgot a fenéken. Képes a víz alatt is elhúzni? Métereket. Ez egy kárászosabb tűzés most, ez a lógó, amit egyébként én jobban szeretek. De itt mi van, ha alulról csak csipkedik? Neked ilyen szteroidos csaliaid van. Dehogy is, ez néha így. De ez sima trágya giliszta? Ez sima, nem trágya, sima. Sima giliszta. Az van ráírva, hogy közepes, mármint amikor elveszed a boltba. Semmi ez. Nem csak, hogy... Hát nem harmad giliszta, vagy hogy mi a másik ilyen alfaj? Sokféle van, csak hogy ez akkor ugyanaz a típus, mint ami az én... Ez dendron. Ami az én törzsállományom. Igen. Aha. Ugye a Walterlandos gilisztákból... Azt szaporítottad tovább? Azt szaporodott a komposztálomban, persze. Az kemény vagy. Most már egy ilyen... Várjál, már elment a... Ott van Pink is már elment, ugye? Igen. Tehát itt ez az érdekes, hogy ezt megtűztem már ugye még a gilisztás projekt előtt, és hogyha ezt megnézitek, itt egy 20-as horgon
öcsike elindul. Elindul és megy horgostól. Ez így megy a fenéken is. Tehát legalább egy 10-15 perc még megáll, és ő képes így közlekedni a víz alatt, és viszi a horgot. Most a szőrben alakadt, kapsz megint egy síkplacot, tessék menni. Na most ebbe sokan nem gondolnak bele, hogyha ezt én megtűzöm egy nagy horoggal, meg teszek mondjuk 3, három felé indulnának, meg nehéz a súly is, nem tudja elvinni. Tehát egy szúnyoggal, vagy egy pinkivel, egy csontival viszonylag nagy horgot is el tudtok indítani. Hát most ezt csontival tűzném meg, akkor egyébként már szarul akadna, de menni még jobban menne. Nyilván csak a vastag felébe tűzött indul el, mert a vékony felébe tűzött az nem tud vele így menni, de ez konkrétan távozik a rajthelyről. Tehát ez már úgy megy, hogy az már nem normális. Ez a 20-as horog, ugye? Ez a 20-as horgon egy szem csonti, de ez nem akad jól. Tehát ez már egy rosszul akadó kombináció, ezt nem javaslom. Mert túl nagy a csali a horoghoz képest. Jól láttam, hogy te nem használsz füles horgot. Nem. Gyakorlatilag nem használok füles horgot. Nem metodozok, ott használnék. Egyébként meg nem. Egyébként a füles horogról jut eszembe, hogy van egy kérdés, hogy vélemény a QM1 horogról, van-e jobb alternatíva nála? Használtál valaha QM1 horgot? Majd az füles horog. Használtam, igen, de csak akkor, hogyha Bakeszt lekötötte nekem. Nem álltak meg kellően a csontjaim, nem voltak eleget víz alatt, hogy adás elején tettük oda, tehát ennek hagyni kell egy kis időt, de mindjárt keresek olyat, ami már rendesen fekszik, és megtűzöm egy vékony, egy vastag felében 2 szem vizes pinkit, ugyanerre a pici horogra, és az meg nem lesz túlzás. És az egy szemes történet élőben az kifejezetten túlzás volt, vagy csontiban kifejezetten túlzás volt, oda nem is, tehát pinkiből se tettem volna 2, most viszont fölmerem tenni a 2, és hogyha kicsit megabbaigatom őket, hogy itt nem mocorogjanak, de ezek most tényleg nem lettek eléggé levizezve, akkor látható, hogy ezek az öcskösök, ezek már így megállnak. Puhák, a hal egy ragasztott csontiból, vagy vizes csontis etetésből gyakorlatilag ezt teszi. Teljesen természetes lesz neki, hogy nem mozog. És ha van elég kapás, sokkal hatékonyabb vagyok vizessel, sokkal hatékonyabb vagyok döglött csontival, nem a napon megbüdösödöttel, hanem általam ledöglesztett vizes csontival, mint élővel, mert soha nem fordul vissza a horoghegyére. Sokkal kevesebb az elmulasztott kapás, sokkal kevesebb a leakadó hal. De ez aktív halakra van szükség. Erre aktív halakra van szükség. Csonti vizezését én azt hallottam, és erről nem volt szó, hogy valószínűleg akkor nem igaz, hogy azért szokás levizezni, hogy ne lebegjen föl. Nem. A csonti alapból nem lebeg fel, és hogyha ügyesen van levizezve, akkor meg 100%-ban fellebeg. Fellebeg? Tehát hogyha én lebegő csontit szeretnék, akár élőt, akár döglöttet, azt meg tudom csinálni. De az a szénsavas vizes, nem? Hát szerintem ez inkább ilyen urban legend. Igen? Tehát ebben van a kólás, a Red Bullos, meg a egyéb szénsavas csont is. Én sima vizet szoktam használni, oly módon, hogy meg vagyunk? Élünk, jó. Hogy éppen csak, erre most nem készültem, de éppen meg lehetne próbálkozni. De elég, hogy elmondod, vizet kéne találnunk, mindegy. Majd visszatérünk. Jó, most meg egy-két dolog van, amire majd visszatérünk, ezt meg fogom mutatni. Ez nem horog kérdés egyébként, ez egy horgászati kérdés, hogy csináljunk vizes csontit, ami lebeg. Azt úgy csináljuk, hogy éppen csak ellepje a víz, annyit öntünk rá, hogy éppen csak ellepje a csontit. Ő őrült módon elkezd levegőt venni, így menekül, fölszívja magát, hogy lebegjen, hiszen mert úgy fent tud maradni a víz. Igen, tehát hogyha mondjuk nagy az eső, és lemossa éppen készülő csontit, hogy készül a döglött állaton készül a csonti, a természetben most úgy mondom, lemossa és bekerül egy pocsolyába, azt neki túl kell élnie. Úgy éli túl, hogy őrült mennyiségű levegőt szív magába, lebeg, és majd a pocsolya szélén majd szépen elmászik. Ha elsüllyedne, akkor elpusztulna. Nem gyorsan, napok alatt, egyébként addig tök jó bírja a vizes is, de ha kiszárad, akkor elindul. De így viszont felszívja magát, és ezt stimuláljuk mi azzal, hogy felöntjük egy kis vízzel, ő elkezd őrültem mocorogni és sok levegőt magába szívni, és utána belenyúlsz abba az edénybe, és bedobod a kézmosódba, akkor 10-ből 8 biztosan úszik. És hogyha abból óvatosan tűzöl, akkor te tudsz lebegő csonticsalit csinálni. De nem cél a lebegés, az általában az a cél, hogyha van egy
viszonylag vastaghúsú horog, mint amivel kezdtük a sztorit, mondjuk a Gamma 2260B, akkor az mondjuk elbír 4 csontit, abból, hogyha 3 normál mellé teszek egy lebegőt, vagy 2 mellé 2-t, akkor ugyanazt érem el, mint a Wafterrel a metodos, hogy kikönnyíti a cuccot. Viccesnek tűnik ez, de higgyétek el, hogy ez kapásokban mérhető. Azért szeretem a Waftert. És egyébként, hogyha nem figyelsz oda, és túl jól sikerül a lebegtetésed, és féderezel, és megrakod 3-4-je, bedobod, és nincs kapásod fél órája, pedig eddig tök jó jött a ponty, és mióta hülye volt ez a Walter, nem is igaz, a levegő csonti nem jó semmire, azért nézd már meg, hogy nem esetleg már 70 centig fönnállsz, mert úgy megtartja a horgot, mint a húzat. A Window kosaras Zsuga Török Bálinton. Miért ez a kosárforma volt indokolt? A 2 dolog miatt, az egyiket már érintettük, az, hogy ne etessünk sokat, folyamatosan kicsit, és a Windownak megvan az a nagy előnye, hogy locsanásnál le tudom úgy húzni a benne lévő cuccot, hogy ne szórjak szét sokat, csak bevágásnál szórom szét. Ha megakasztottam a halat, akkor evidens, hogy szétszórom, ha nem akasztottam halat, vagy csak ki akarom menni, akkor inkább csak széthúzom magam felé. De ez sem annyira káros, mint amennyire az ember gondolja, hogy maga felé húzza az etetést, mert a következő dobás és az etetésének a belső szélén lesz, ugye. Tehát, hogy ebből a szempontból tök jó, hogy magam felé, és nem másik irányba húzom szét. De a jellemző az, hogy halat akasztasz, és az rázza a fejét, a Window kiürül. Ez az egyik, tehát, hogy jól lehetett vele, de ezt egy leragasztott open-endeddel is, alulfölnyitott kosárral is meg lehetett volna oldani, csak az nem így repül. És 60 méteren ennek már óriási jelentősége van. Nagyon fontos, hogy az minimum, hogy egy ilyen asztalra be kell tudnunk horgászni 60-ra, de azért nem volna baj kicsit kisebb területre. Tehát a kapásszámot föl lehet vele növelni. Főleg ilyen Window kosárnál, amikor nem szórod szét, ahogy mondtad el. Jó, egy kérdés, hogy kárászra milyen horgot ajánlasz, ahol egy-egy bónuszpont beugorhat. És itt még egy előke vastagságot is javasolsz hozzá. Hát azt azért nehéz megmondani, mert nem tudom, hogy hány kárászt fogunk, milyen távolságról, mennyire sietünk, egyáltalán mondjuk, hogy mekkora a kárász. Vagy lehet, ezt se tudom megmondani. Az Alcsi-szigeten a Féderóbén nem mennék 9-es, 10-es előke alá, hogyha kárászt kell fogni, Matyéren nem mennék 15-ös előke alá, hogyha kárászt kell fogni, mert annyival több pont esik be. De tételezzük fel, hogy ponty és kárász vegyesen van, és nem cél az, hogy mellette megfogjuk a 10 dekás dévért. Ez esetben én ilyen 14-es előkére kötnék mondjuk 16-os, 14-es, esetleg 12-es horgot, attól függően, hogy milyen csali működik jól. Ha gilisztával kárászozok, biztos 12-es tennék. Majd elmondom mindjárt, hogy miért. Ha 14-es, ha csontival horgászok, akkor jó lehet 12-es, 14-es, de ha szúnyoggal kárászozok, vagy 2 szem vizes pinkivel, akkor meg nyilván 16-os tennék, de nagyon nem mindegy a kárásznál a horog. De nagyon jó kérdés, örülök a kérdésnek. Ugyanis a kárásznak nem olyan szája van, mint a pontnak, nem egy húsos szája van, és nem is olyan, mint a dévérnek, ami viszonylag puha, hanem porcos és kemény szája van. A kárász szája a süllő szájára hasonlít, nem ergonómiailag, meg fogazatilag, hanem anyagilag. És egyszerűen ott meg kell tudni ültetni a horgot, most én nem a benyeletett horogról beszélek, hanem a szájszélben megakasztott horogról, és a kárásznál nagyon fontos szerintem, hogy hegyes legyen az a horog, és nagyon szeretem a diaboló formájú horgokat féderhorgászatban. Mi az a diaboló? Ez, amit az előbb is néztük, ez a visszahajlított formájú horog, és nagyon szeretem az offset horgokat, amik vissza is vannak hajlítva, és egy kicsit, ha így nézed, egy kis... A QM1 egy ilyen horog, hogyha valaki ezt ismeri, az igen, hogy a síkjából a hegye ki van fordítva, hogy az Én guruból Kaizent használok, ha guru horoghoz nyúlok. Régen Féder speciál, de azt nem gondolom jobb horognak, mint a Gamát. A Kaizent viszont egy ördögi horognak gondolom, és ha így kiveszem és kiteszem ide a Gama mellé, akkor aki ezt szemrevételezi, az látja, hogy messziről nézve nagyon hasonló, de szóval, hogy nem tudom így fölbenteni, egy kicsit úgy, igen, nézzük. Szóval ez itt a Kaizen, amit így mozgatni tudok rajta.
és mellette ott a Gamma, így egymás mellé kerül az a kettő, tehát itt a Kaizen, itt a Gamma, pici köztük a különbség ránézésre. Nincs olyan technikánk, amivel megmutatjuk, hogy valójában milyen a különbség. Az egyik egy teflonos offset horog, tehát ha síkba belenézek, akkor egy normál horog az így lapján, hogy ott a kamera, az így van. Igen. Az offset horogban meg így a síkból kihajlik a hegy. Igen. És a Kaizen az nagyon könnyű, teflonos, nem nagyon enged el semmit. A gond az, hogy egyelőre csak barbless formában létezik, ez egyébként nem gond, csak sokan nem szeretik. Azokon a piacokon, ahol ez elterjedt horog, tehát ez az acskó egyébként, azokon a piacokon, ahol ez elterjedt horogot, ott csak a barbless mehet. Ez meg... Tehát ha jól értem, akkor ez Japán és Ázsia, nem? Tehát, dehogy, Anglia. Angliában? Aha, UK, mert, Classic Commercial. Okay. És ez meg a Guru Kaizen szakállas verziója, amit a Adam Rooney adott nekem, meg a Matt Godfrey egy ilyen pár száz darabot, mert lesz belőle szakállas, csak még nincs, de én már egy éve használom. Megnézhetem? Csak egy méret nem. Ugyanaz a horog, csak már a mikroszakállas verzió, és tényleg több mint egy éve, 23 ősze óta használom, és nagyon szeretem. Konkurensei tudják, hogy te prototípus motyókkal dolgozol? A csapattárs konkurenseim, igen, mert adok nekik. De nem, egyébként ez tök ugyanaz a horog, csak már van mikroszakállat, de még a fejlesztés úgymond zajlik, meg nincs csomagolás, borzasztó rasszú gépezet a horoggyár, igen. És egyébként ilyen 1000 darab számok a minták. És akkor mindig, ha jön egy minta, akkor csak egy méretből kérnek mintát, már mit csináljon a mintával, ami nincs lecsomagolva, és akkor ebből jutott nekem elég szerencsére. Az élő csalis horgászatnál a szakál nélküliség az hátrány? Ha pörgős a peca, akkor nem. Ha meg kéne várnom a kapást, láttad az előbb mit művelt a pinki a tenyerembe, az elviszi, az lemászik, az befejezte, persze, köszöni. És még baja lesz tőle. Giliszta? A giliszta, hogyha pörög nagyon, akkor lerúgja magát, egyébként meg le tud csúszni. Én élőcsalis horgászatnál ritkán horgászom szakál nélküli horoggal, az igazság. Csak hogyha gyors kapásra számítok, percen belüli kapásra. Egyébként szoktál versenyen szakál nélkülit használni? Kukoricával nem nagyon használok szakállast. A szabadítás egyszerűsége miatt, vagy miért? Jobban is ül. Tehát jobban megy be, jobban ül meg a halban. Az egész úgy, ahogy van jó. És például a porcos kárásznál, hogyha ugye monofil zsinoros a peca, és nem kell félni attól, hogy leüti magát, hanem végig szépen megvan a kontakt, egy finom féderboton, monofil zsinorral. Én feltenném a szakál nélküli Kaizent, mint number one choice kárászra is. Sokkal jobban fog beülni ez a teflonos horog, és nem fog hiányozni a szakál. De ezt a rakónál is akár. Ott pláne. Ott ugye ott a gumi miatt sokkal direktebb a kontakt. Tehát rakónál még élő csalival is sokszor nyúlok szakál nélküli, ez már annyival jobban ül, és annyival jobban lehet vele horgászni. De például egy matyéri kukoricás horgászatnál én nem nagyon használok szakállas horgot már. Ebben is már sokat emlegetett Bakó Peti van a segítségemre, ő előrébb jár ebben sokkal, mint én, vagy szerintem, mint bárki más kb. Valamilyen fogtechnikus haverjától szerzett egy ilyen rezgős gyémántreszelőt, és az ember fogja a gyári 2260B-t, és kiszedi belőle a szakállat, elsimítja olyanra. Még azzal is tudunk játszani, hogy maradjon belőle egy pici ív, hogy megfogja a csontit, de magát azt a szakállat, amit arra találtak ki, hogy majd a halat megtartja, azt mi kivesszük belőle, mert kukoricánál többet árt, mint használ. Igen? Mi az oka ennek? Hát nem tudom olyan finoman tűzni a kukoricát, átpattan a bőrön, más egy kicsit a dolog. A durva tűzésnél nincs nagy jelentősége, de egyszerűen a halban jobban áll meg a szakál nélküli. És rakós pontyozáshoz milyen szakál nélküli horgot ajánlanál? Kocsiba van lent. Van egy Tubertini horog, de nem tudom a számát. Van egy Tubertini horog, de nem tudom a számát, ami a nagyon vastag, és onnan jönnék le az előbb említett horgok körülbelül. De kukoricához tenném azt, azért rakósbotos horgászatnál, élőcsalinál, ha várunk a kapásra, egy csonti csokorral várom a kapást, akkor azért inkább szakállas horgot használom. És hogyha süllőzöl, vagy tehát hogyha pergetsz?
Szakállas horgot használok, de nem vagyok benne biztos, hogy jól teszem. Tehát erről megosztanak a vélemények, de szakállas csíkfejeket használok pergetésnél, hogyha mondjuk fekete sügérre horgászom, vagy olyan halra, amit tudom, hogy gyorsan el szeretnék engedni, akkor te is azt nézted, hogy azt néztem, hogy bekerül a kép, mert lemaradt nem volt már időnk ott az elején, és akkor nem beszéltünk arról, hogy mit csináltam a hétvégén. Van egy a viharos szélben. Mesélj egy kicsit akkor erre. De nem, csak az a lényeg, hogy akkor, amikor ilyen puhába száj, és nem akarom, hogy megsérüljön, és el akarom engedni, akkor nekem minden szakállam le van nyomva. Aha. Fekete sügérnél. Én ugye, hogyha wobblerezek, akkor a szakállat leszoktam nyomni fogóval, hogyha nem felejtem el, de általában erre figyelek, de ennek nagyon egyszerű oka van. Ugye sokkal többször szúrom meg magamat, mint a halat. Hát magad, a merítődet, a ruhádat, a mindent, és akkor... És annyira jobban érzem magam, hogyha tudom, hogy ki fogom tudni húzni a kezemből. Ott van a fekete. Ez egy hétvégi kép. Ezek nem kis nem hétvégi, bocsánat, hét közepi még. Igen. Ezek nem kicsik. A kisebbiket lemértük, a nagyobbikat gyorsan elengedtük. Egyszerre fogtuk ketten. Ez brutális. És volt szerencsém csinálni egy fotót, hogy én fogom a kettőt. Én a nagyobbikat fogtam most kivételesen. De nem. Csak vicceltem. Most mondhattam volna a kisebbiket, de akivel voltam, azt tudja, hogy nem. Tehát nem lenne hiteles. Most a kicsit megmértük, az 1,75 volt. A nagy az... Brutális. Az 2,5 plusz biztos. Gyorsan elengedtük Lassan őket. Indulhatsz az amerikai ilyen BESZ versenyeken is. Azon egyébként még indulnék is, ha ott lennék. Tehát, hogyha ha oda születtem volna, valószínűleg azt csinálnám. Ha versenyezni szeretnék, akkor valószínűleg a BESZ túrokat próbálnám horgászni, de hát ott még elindulni is nehéz, nem, hogy nyerni. Tehát az egy őrületes világ. De nagyon élvezem, tehát nagyon szeretek pergetni. Igen. Figyelj, van itt egy komoly kérdés, nem tudom, hogy ebbe így bele tudunk-e menni, de próbáljuk meg a horog méreténél és az előke vastagságánál, persze figyelembe véve a horoganyag vastagságát, van ökölszabály a párosításra? Mit jelent a harmónia a horog és előke viszonylatában? Ki kérdezte? Kérlek szépen, Szebegyinszki Ád. Ja nem, bocsánat, Schuller Barnabás. Aha, nagyon jó kérdés. Túl jó. Elég összetett. Igen, de nem azért, hanem hogy az emberénk adja át a tudását. De, igen. Tanárbácsi most ezt feltett. De nem. Egyébként nagyon egyszerű választ fogok ráadni. Arra kell törekedni, hogy körülbelül egyszerre hajoljon ki, és szakadjon el. Egyszerre hajoljon ki a horog, vagy törjön el. Törős horgok már nem nagyon vannak. Inkább kihajlanak a horgok. A sérült horgok szoktak eltörni. Amit az ember azt gondolja, hogy nem sérült, de fogtam vele 2 törpét, gyorsan szabadítottam, és lehet, hogy egy picit meggörbült, meghajlott, megrecsent az anyag. Nem a hegye, hanem a zöble, és akkor el tud törni. Egyébként a horgok jellemzően kihajlanak. Hogyha nagyon sokszor hajlik ki a horgom, de soha nem szakadt el az előkém, akkor feleslegesen vastag az előkém. Aha. Ha a halvesztésem, de ez nem kell hal, ez akadó is lehet. Főleg rakósbotnál, amikor ki kell szedni onnan valahonnan. Ha mindig elszakad, de soha nem látok kihajló horgot, akkor túl vékony voltam. És valahogy így kapcsolnám ezt a két dolgot össze. A legjellemzőbb kombinációk nálam az általam használt horgokból, a legáltalánosabb horgokból, hogyha mondjuk nézzünk egy tök általános horgot, amit egyébként nagyon sokat használok, ez a Seria 202 Tubertiniből egy minden gyártónak van ilyen alakú horga, ezt mindenki ismeri, ezt a fajta klasszikus kereköblű horgot. Itt, hogyha 14-es horgot használok, akkor azt jellemzően 12-es előkelre kötöm, vagy 12-13, ilyesmire. Aha. A 16-ost akkor 10-11-re, a 18-ast azt már maximum 10-re, aha, de azt lehet, hogy már 9-re. A 20-ast is bekötöm ugyanarra, mint a 18-ast, mert sokszor biztos tapasztaltátok ti is, vagy a nézők, hogy egy horog méretben lehet, hogy jön az anyagvastagságban mondjuk 18-ban, meg 20-ban, és 20-ban sokkal keményebb a horog. Ilyen például a Sode, de ilyen a 202 is. És akkor az megkaphatja ugyanazt a zsinort. De valahogy így ballagok lefelé. Aztán amikor akadós a terep, vagy kagylós az alja, vagy sok mechanikai sérülés éri a halat, mondjuk bognártüske, visszafordul féderni, hosszú előke, matyér, klasszik, akkor azért nem megyek le a 10-es horognál mondjuk 18-as vagy 20-as zsinór alá, mert nem akarok ilyen jellegű mechanikai sérülés miatt halat veszteni. Ilyenkor, ha a hal győz, mert meg kell fognom a matyéri bója előtt, és nem mehet be, mert be van húzva a fék, akkor általában kinyílik a horog.
nem pedig elszakad az előke, mert túlméretezett az előke. Tehát ebből lehet talán lehúzni vagy levonni a következtetést, és mindenki a saját horgaival, a saját zsinórjaival kísérletezve összeállítani a harmonikus setupot, hogy ha mindig kihajlik és sosem szakad, akkor túl erős a zsinór. Ha mindig elszakad és nem jutsz el egy horogtörésig vagy horoghajlásig, akkor meg túl vékony. Tök jó, az szerintem nagyon érthető így. Hát sok sikert a tapasztaláshoz, de hát ezt próbálgatni kell valószínűleg. Jó, én nézem, vannak kérdések, jó, és nagyon... Iván szerint egy jó adás 1 óra, maximum másfél. Igen. Most 2 óra 18 percnél vagyunk. Egy jó adás az 1,5 perc, mint egy jó Bad Brains szám. Aha, értem. Most majdnem a legtöbben vagyunk eddig itt. Ezt szerettem volna megkérdezni, és nem előni azt, hogy hányan vagyunk, mert nem is érdekes, hanem az érdekes, hogy mi a tendencia. Tehát nem rogyunk nagyon a nézettségben, ugye? Abszolút nem. Szevasztok, örülünk, hogy vagytok. Nézzétek el nekünk a bénázást, először csinálunk élőt, de ha ilyen sokan nézitek és kérdeztek, akkor nem utoljára. Ugye nem most, nagyjából egy 40 perccel ezelőtt szóvá tetted, vagy említetted az Alcsi pályát. Aha. És akkor ide bedobnám Én nem említettem semmit. Viktor kérdezte, hogy adácsot bővítik. Igen, egy rosszul emlékezett. De valamire mondtam, hogy mindenképp akarok róla mondani valamit, még itt a horognál, meg a csalizásnál. Ugye van még bőven horgos témánk. De mindegy majd. Na igen, és hogy van horgos téma, vagy rátérhetünk Alcsira? Akkor nyomod. Persze, van. De majd jössz a kérdéssel. Igen, beszéljetek az Alcsiról, én meg addig gyorsan ugye átnézem. A héten jött ki a hír, hogy a pályát bővítik, hosszabb lesz, mert lassan olyan hosszú, mint a Nordschleife, az 1250 méter hosszról, kap még egy jó 700 métert. Milyen hosszú a Nordschleife? 22 egész? Bocsánat, akkor melyik kérdezek? Melyik kijelölése, ugye? Igen, meg hogy nézzük egy Beach True Igen, benne legyen a pálya, benne legyen a F1 rész, vagy ne legyen benne. Mentem a Nordschleife-én, és nagyon szerettem menni, és az a baj, hogy oda trélerezni a gyors autót nem trélerezem oda, kimentem lábon, MS BMW-vel, és akkor ott csapattunk, és akkor sajnos egy motoros baleset miatt abba is hagytuk. 2-szer voltam, pár év különbséggel, és ugye egyszeri földi halandó, amikor megveszi a day pass-ot, akkor csak egy éven tud menni. Tehát de én egyébként abból nem tudom, hogy milyen hosszú. Abból tudom, hogy a játékokban kiírja, hogy 22,7, vagy nem is tudom majd. Sok barátom ment oda, ugye most valószínűleg már nem fogok, mert a motorosokat technikailag kitiltották, kaptak 2 nyílt napot, amikor felvezetéssel lehet ott motorozni. Nagyon sokan haltak meg, Iván. Tehát én egy halálos baleset miatt kellett lejöjjek, úgyhogy még mehettem volna sokat, és nem mehettem. Nyilván bosszantott, de sokkal jobban az, amikor még 2 kört engedtek elmenni szerencsétlen mellett, és már tudtuk, hogy nem él. Tehát, hogy van oka annak, hogy a Nordschleife-ről kivették a motort szerintem. De ha a magyar sporttörténetet nézzük, érted, egy Szabó 2 László, tehát egy magyar ember tartotta egy időben a Nordschleife 125-ös versenykörrekordját. Tehát, hogy az a magyar sporttörténet, az majdnem olyan, mint a Brünni GP, vagy a Sachsenring, ahol szintén a Szabó 2-nek kifogyott a motorja a célegyenes előtt, vezetett. Betolta. És tolta, és még úgy is pontszerzően ért be, és a kint lévő összes ember üvöltve az ő nevét, mert azért szorult meg a motorja, mert sokkal szarabb volt, mint a nyugati versenyzőké, ezért túlhajtotta, és megszorult neki. Aha. És még úgy is be tudott érni. Tehát, hogy nekem ezek ezért fájnak egy picit, hogy az egy kulturális jelentősége akkora van. Nekem ennek. Az autópálya a sebességlimitje is fáj. Tehát, tehát én értelek, teljesen megértem. De a Johnny egyenest azért... A motorozáshoz annyi közöm sincs, mint a Methodhoz. Az autóhoz talán egy picit több, mint a Methodhoz. De én azt sejtem, hogy mi lehetett az oka annak, hogy biztos, hogy a balesetek. Nem az élményt akarták elvenni. Az Alcsi-szigeti pálya megnyúlik. Alcsi-szigeti pálya egy fantasztikus versenypálya, sok arca van. Életednek fontos állomás. Igen, ez a podcastban elmondtuk már, az első OB érmem 22 évesen, és az utolsó felnőtt OB-m is ott zajlott tavaly szeptemberben.
De nem ezért érdekes, elsősorban ott nyertem először másodkapitányként világbajnoki címet Ambrus Tibi oldalán 2008-ban a lányokkal. Tibi volt a kapitány, a másodkapitány. Sok csodát láttam ott megtörténni, és lezajlani, meg nagyon sok szarul sikerült versenyt is megélni. Ami miatt nagyon érdekes, hogy azért mégiscsak egy 10x kilométer, 20, na, ezt még annyira sem tudom, mint a Nordschleife-t, hogy milyen hosszú az Alcsi, de egy nagyon hosszú holtágrendszer, zsilipekkel nem tagolt holtágrendszer, vagy egy holtág egész víztestnek egy pályaszakasza, tehát őrült módon tud épülni az érkező halakkal, mert no limit távból jöhetnek a halak. Ráadásul az egyik legmélyebb része az Alcsinak, a pályazöme, de persze van sekély része, most a sekély része bővül, tehát az eleje, hogyha szemben állok a vízzel, akkor bal fele fog tudni bűvölni, mert jobb oldalra egy komplett hotel, meg Najram, meg legmélyebb része az milyen mély? A mély rész az mit jelent? Hát ilyen Rakósboton 13-ban is 4 méternél mélyebb, belül meg inkább 5 plusz, vízállásfüggő nyilván, de a legsekélyebb rész meg mondjuk 2-2,5, és az a rész, ami egyébként szintén halban nagyon gazdag tud lenni, az bővül most. Tehát a pálya bal oldala nagyszerű híres szerintem egy-két stég tulajdonost leszámítva, akinek meg kell küzdenie azért, hogy az ott menjen tovább, vagy ne menjen. Nem tudom, nem vagyok ebbe benne, csak tudom, hogy vannak arra stégek is, de az, hogy lesz egy közel 2 kilométeres versenypályánk, az egy óriási dolog lenne egy ekkora holtág részeként. Na, itt ugye ebben az a fontos, vagy én azt sejtem, hogy ugye azt mondják, hogy most már így férfi VB-re is alkalmas lesz a pálya. Igen. Ha 2 kilométer lesz, akkor alkalmas lesz. Szerintem körülbelül ott van a limit. Aztán, hogy lesz-e férfi VB Magyarországon valaha, azt nem tudom. 2007 óta nem volt, és most már 25 van. Hány olyan hazai versenypálya van, ami alkalmas úszós férfi VB-re? Némi kompromisszummal a Matyéri evezős pályát mondanám annak. Az a baj, hogy azért nehéz ezt megítélni, mert nekünk minimum 10 méterre van szükségünk, minimum 50 méteres tréningboxokra, de hát hogyha 5+1-es csapat van és 6-an tréningeznek, akkor már nincs meg a 10 méter a tréningen. Nem ugyanaz, mint a versenyen. És a Matyéren is ez a kötélhúzkodás sokszor pár száz méterbe belekerül, és mondjuk 1850 az, amit használni szoktunk tudni, mondjuk egy Valtalan Masterson. Ott leültetünk egy felnőtt férfi VB mezőnek megfelelő tömeget, de én attól tartok, hogyha Magyarországon felnőtt VB-t rendeznének, akkor ez a 32, 33, 34 ország az újra megint 40 lenne. Nem véletlen Velencén volt a rekord 2007-ben, 40 ország ült le. Elérhető Magyarország és kedvelt desztináció a versenyhorgászatban északról, középről, nyugatról, igen, keletről, és ami a legfontosabb, alulról a Balkán felől is, és azok a pici kis országok, akik egyébként nem mennek el az észak-francia VB-re, azok itt mind megjönnek. Tehát az ország létszám nem véletlen, és akkor még csak Európa volt, mert itt aztán járt már amerikai, meg japán, meg ausztrál, meg új-zélandi, és természetesen dél-afrikai versenyző is. Úgyhogy egy magyarországi VB-n lehet, hogy kilépnénk még a 40-es számú cipőből is, és abban a pillanatban alkalmatlan lenne rá Matyér. Meg egyébként az új Alcsi is, hogyha csak 2 kilométeres. Egy kicsit ilyen rezeg a léc, de annyi minden változik most a versenyszabály, vagy a verseny horgászat világában, kísérleti jelleggel, nem tudom, erről múltkor beszéltünk-e, de majd lesz rá lehetőségünk, hogy megtegyük. Sok szempontból is, még aktualitása is lehet majd. Például a női világbajnokságokat 2026-tól nem 5+1, hanem 4+1 fős csapatokkal rendezik meg. Nem azért, mert ne férnének el a csajok, kevés ország van, pont azért, hogy több legyen. Nagyon sok ország nem tud kiállítani 6 lányt, még néha 5-öt se, de 4-et tutira ki fog tudni, és ki akarnak lépni ebből a 11-2-3 országos női VB-ből, hogy legyen mondjuk 20 országos női VB, és ezt látja a Nemzetközi Szövetség. Nem vagyok benne biztos, hogy helyesen, de lehet, hogy helyesen a jó megoldásnak. Tehát 4+1 fős válogatottak lesznek.
26-tól női kategóriában. Na, ha ezt bevezetnék a felnőtt férfibe, akkor tuti jó versenypályáink lennének. Ott kéne bevezetni szerintem. De most akkor nincs VB-re alkalmas pályánk abban az esetben, hogyha behozná az egyébként VB-ről távol maradó országokat. Akkor lehet, hogy megszorulnánk egy kicsit. Aha. Ugye Velence volt. De én ezt a rizikót vállalnám, ugyanis Matyiron elkészült az Osztószigethez a híd már 5 évvel ezelőtt, vagy nem tudom hány évvel ezelőtt. Igenis be lehetne vinni egy szektort, egy VB kedvéért be is kéne, és akkor legyen 45 ország, az sem probléma. Tehát ha egy szektort be tudunk vinni a túloldalra, akkor van megoldásod erre. Hú, én nagyon szívesen megoldanám ezt a problémát. Akár sportdiplomáciai eszközökkel is. Hogy megoldhatod. Van itt egy érdekes kérdés, furcsa horgokról volt már szó, nem amúgy. Aszimmetrikus kétágú, meg az összes többi, amin megakad az átlag horgász tekintete. Van ezek között olyan, aminek van értelme? Versenyhorgászatban nem használunk egyágútól eltérő horgot, ezért nekem kevés tapasztalatom van ezzel. A mi horgászatunkban, ami érdekes lenne, hogyha nem egy szaká van, hanem mondjuk több, de erre vonatkozóan a szabályra sem emlékszem, de például, hogyha emlékeztek az előbb a giliszta tűzésre, hogyha fejét föl akarom tűzni, akkor még tök jó lenne, ha fönt lennének kis szakálak. A sülöző horgok vagy szárán? Nem, azok igazándiból a sülöző horgokon, az csak azért került tudom, mert elnevezték itt a sülöző horgoknak azt, ami egyébként nem az, ezek wormhookok, amikor a tengeri beach casting horgászatnál a homokon, azt a homokban lakó ilyen gilisztaszerű férget, azt tengeri férget felhúzod a horogra, puhább is az anyaga, mint egy dendrogiliszta, és ez a sok szakál fogja meg, nem a halat, a csalit. És ezek érdekesek lennének, de nem is ismerem egyébként az erre vonatkozó szabályt, nincsenek kultúrája egyáltalán. Pergető horgászatban nem hoztam be a nagy disznóimat, amivel cápázunk, meg amivel még egyéb extrém dolgokat is csinálunk, de majd legközelebb behozom. A circle hookok, óriás circle hookok mondjuk, amivel nem is szabad bevágni, tehát nagyon érdekes. Jó, ezeket majd megnézzük, ha egyszerre hozol. De miért nem szabad bevágni a circle hookkal? A circle hookkal tehát a circle hook működésének ellentétes hatást gyakorolsz mondjuk egy tarpon asztalkeménységű csontos szájában. A circle magától be tud fordulni, és ilyen puha húzó mozdulattal kell egyet-kettőt húzni rajta, úgyhogy ráfogsz a dobra, és meghúzod, és kettőt, míg a halat el van magába, és utána elindul a csört, addigra az már bemegy, de ez egy hirtelen bevágás van, hogy eltörjük a horoghegyét. Hát igen. De azok olyan szájú halak, amik itthon nincsenek. Igen. Ezt se tudjuk képzelni az itthoni. Figyelj, Dunán víz közt vannak a halak, és csak fenekezős féderezéssel készültél. Mivel csalod le a fenékre a halakat a Dunán? Gondolom Nagy Dunán. Én nem tudom, hogy a Dunán sokszor vannak-e víz közt a halak. Ott, ahol te mondjuk féderezel. Én nem tapasztaltam még ilyen helyzetet. Voltam hasonló cipőben, lementek maguktól. Tehát amikor csónakba bekötöttem és keszegeztem ilyen kidobott bottal, tudjátok, rövid bottal egy a csónak mögé. Fantasztikus élmény, sötétben még kimenni hajnalban, minden fönt locsog, bedobsz és nem fogsz semmit. Tehát le se bírom csalni, tehát esélytelen. Egyszer csak abban marad a locsogás, és tehát ő így viselkedik, ez a bioritmus, hogy fönn van, lemegy. Nem tudom, hogy melyik az a vízközti dunai hal, ami fönn van, és én féderrel le tudom csalni erővel. Ebben megmondom őszintén, nincsen tapasztalatom. Tetszik, hogy ilyen sok folyóvízi kérdés van, csak Igen. Ilyennel nem találkoztam. Én biztos, hogy nyújtanám az előkét, sűrű dobásokkal, akár fölmennék 1,5 méterig is, hogy a Dunán nem tud szépen behullani az előkö, csak elterülni tud, de akkor is lehúzza ezt az ívet. Tehát adok neki esélyt arra, hogy elkapja, én biztos, hogy ezt a hosszú előkés dolgot próbálnám. Minél hosszabb előke van. És ha már hosszú előke, akkor várjál, itt azt mondja, melyik a jobb megoldás? Vastagabb zsinóros összepödört, vagy inkább az erőgumi? Én még az erőgumi előtt mindent vastagabb zsinóros összepödörttel próbáltam megoldani. Most is hozzá kell nyúlnom néha, hogyha nagyon hosszú a dobás, de ez már a 80 plusz, és hosszú előkés pecában, az nagyon meg tud pöndörödni rögtében, odafele. Nem kifele, odafele, főleg a kukorica. De nem ez a jellemző az én setupomban, majd biztos lesz olyan rész is. Igen, amikor mondjuk szereléket hozunk. Én erőgumit használok. És hogyha a 6-os erőgumi, én Drennant használok. Nem kutyám, nem macskám a Drennan, ahogy a horoggyártók se voltak azok, de
gondolom nincs értelme rébuszokba beszélgetni. Tehát én random fadergamot használok, amit sokan nem szeretnek, mert túl kemény, én azért szeretem, mert túl kemény. Pont elég a fárasztáshoz, és semmi másba meg nem szól bele. Például gubancolódni is kevésbé gubancolódik, mint a lágyak. És hogyha nem érzem elég erősnek a hatost, akkor nem sodorgatok, hanem fölmegyek 8-asra. Tehát igazániból ezt így szoktam ezt megoldani. Kérdezte is még hozzátéve, hogy illetve szoktál összepödörni erőgumit, nem tudom, ez vagy jó megoldás tud lenni, nagyon merev tud lenni, csak nagyon nehézzé válik, és olyan bután viselkedik a talajon, akkor pödörnék össze erőgumit, ha a világból ki szeretnék dobni kukoricával, és gubancot szeretnék elkerülni, de akkor jobban jár mindenki, ha fog egy 30-as fluorakarbont, abból sodor magának egy hurokkötő, keménységű, műanyag pálca keménységű gubancgátlásra alkalmas betétet gyakorlatilag, de az nem fog ugye gumiként funkcionálni. Igen, ott nem segít a de a gubancban viszont nagyon sokat fog segíteni. Oké. Köszönjük. Miló horgokkal van tapasztalatod? R113, 305, 143? Ne keverjük a Milót a Suahérióval, de igen. Ennyit látok. Csak az R113-ra kaptam fel. Ja, oké. De kevés tapasztalatom van velük, úgyhogy nem reagálnék érdemben rá, mert könnyen el lehet botlani a kódokba, és lehet, hogy rosszat mondanék. Nem nagyon van tapasztalatom. Azt tudom, hogy zömmel kigyártja őket, nem mondom meg, mert nem mondhatom meg, mert ezek aztán tényleg kétpecsétes dolgok, de a világ egyik legjobb gyára. Úgyhogy biztos, hogy nagyon jó horgok. Tehát rossz nem lát? Nem. Kizár dolog, hogy rosszak legyenek a Miló horgok. És a Suahério horgok, amik egyébként szintén a Milóhoz köthetők bizonyos értelemben. Oké. Azt mondja, hogy mit tudok azzal kezdeni, hogy a kötések lelazulnak, 7-8 menetet szoktam kötni. Azt meg kell oldani. Nem lazulhat le. Tehát peca közben lazul le, gondolom. Nem gondolom, hogy kötés közben akkor újra köti. Persze. Az két dolgon múlik kötésen. Segíthet valamelyest a följebb megy menettel, de egyre rosszabb lesz meghúzni. És segíthet rajta azzal, hogy keményebben húzza meg a zsinort a végén, már roncsolásig húzza meg, csak akkor viszont nem lehet messze a megszorult kötés a horoglapkájától, akkor meg ő nem fogja tudni lehúzni. Gyakorlattal tudja ezt megoldani, ez vastag zsinóroknál probléma, nem vékony zsinóroknál általában, de hogyha azt a horogkötést használja, amit én, akkor ez ritkán fordul elő. És belemerjünk-e menni az én horogkötésembe? Menjünk, engem már nagyon érdekel. És ez lesz majd... De lehagytam a zsinort a kocsiba, úgyhogy leharapunk innen, és ez tök jó lesz. Megoldjuk itt lévő. Jó. Kössünk. Próbáljuk meg, Tamás. Annyiféle horogkötés létezik, hogy nagyon. De hogy te mondtad, hogy te kevés horgot is használsz, mert egy kevés fajtát, és arra tippelnék, hogy egyféle kötést. Egyféle kötést. Ez teljesen biztos. És még az is biztos, hogy már úgy halok meg, hogy nem fogok másikat. Kérsz egy kést akkor? Jó, figyelj csak, én attól el sem tudom képzelni, hogy az mi. Hol van az éle? Nem, hol van a kés? De az mi? Ez egy bicska. De figyelj csak, ezek kiengednek téged utcára. A gyerekek, ez nem bicska. Ezt ide beteszem. Gábor, hozd már be a makrót. Tehát, hogy Iván nekem ezt adta ide. Tehát ezzel szerintem műtenek, nem? Vagy ez egy pici szerszám. Ugye ennek nincs hegye, ez nem fegyver. A pici szerszámról mindenkinek más jut eszébe, de... Nekem a cseppeli horgász jut róla eszembe. Igen. Sőhidi pályán. Bár lett volna olyan pici, hogy ne látszon. Na, tehát a funkciója az megvan, de az nagyon ijesztő, ezt visszadom. Levágtam egy horgot egy zsinórról, és egy olyan horgot, egy 10-es horgot fogok visszakötni egy vastag zsinórra, mert ezt nehéz meghúzni, és ezt tud kioldódni. Úristen, meg nem mutassuk, mert ez még árcímke is van. Na, szóval, hogy lehet ezt jól mutatni? Mert egyelőre még szerintem ez így annyira nem rossz. Itt a sötét háttér, van itt annyi... oda neked fehér papírt? Nem biztos, hogy jó. Szerintem a monofil zsinór szerintem jobban látszik. Igen, jobb a sötét háttér. Ezért eltakarítom a mindenséget. Stúdiós Gábor is azt mondja, hogy jobb a sötét Gábor is a sötétre sötétre szavaz? Igen. Nagyon jó. Hát
Látszik, hogy ért hozzá. Hát nem véletlenül őt bíztuk meg ezzel a feladattal. A sötét oldal, ugye? Gábor, stúdiót kéne nyitnod, annyira jól megy ez neked. Én még közelebb jövök, és még billentek egy picit. Ha recsent, akkor túlhúztam, és szerintem itt jó leszek. Igen, nagyon jó. Ez nagyon király, ugye? Na. Szóval én úgy kötök horgot, hogy fogok egy darab zsinort, ami mondjuk pár millivel hosszabb, mint a horog. Ez így nem tudom mennyire, de majd valamennyire. És mellé teszem a horgot. Az induló állapotunk asztal legyen a háttér, ugye? És mondjuk az is segíti a pógárt, hogyha nem mozgatom. Szóval egy picit túllóg rajta. És akkor tudod, vannak ezek az ilyen kötés, olyan kötés. Igen. Amikor én tanultam horgot kötni, akkor az én környezetemben apukám, ő horgászbarátai, a dunai pecások, mindenki így kötötte a horgot, mellé teszek egy ilyen hurkot. Tehát most már van horgunk, túllóg egy picit itt a zsinór, és mellette van a hurok. És akkor ezt a nagyon egyszerű kis mozdulatsort, ezt itt egy párszor így megcsinálom, ugye mindenki tudja követni. Nem, kezdjük előről. El akartam mutatni gyors vagányon, de aztán itt kicsúszott a kezemből. Na, hát a kamera látsz. Szóval, hogy ott van mellett a hurok, és ezt átfogom, megfordítom, áthúzom, megfordítom. Én bárkinek próbáltam ezt eddig megtanítani, senkinek nem sikerült. De az a lényeg, most hogy jól így figyeljetek. Mellé kerülnek ezek a kis sodrotok egymás mellé. Most jön egy nehéz rész, ezt le kell tudni rövidíteni úgy, hát most elnézést kell, kiveszem a képből, de képzeljétek el, hogy ezt most itt meg fogom harapni. Így, igen, meghúztam. Nem megy két kézzel, tehát kell a harmadik kéz, ami jelen esetben a szám, és ha jól látom, egy kicsit ott az elején egymásra csúsztak, de ezeket szét tudom húzni, és most megállunk a horogkötéssel úgy, hogy nincs még bikából meghúzva, és maga a kötés jó pár millire van ugye a lapkától, ekkor én átfordítom ezt a szálat belülre, erőből, most már tök jól áll, nem a lapka, ez egy vallási kérdés. Tehát itt megérkeztünk a Ószövetség, Új Szövetség, ha már itt az elejéről kezdjük a sztorinak, hogy ez belül legyen, vagy kívül, nálam belül legyen, tehát én azt szeretem, hogyha ugye a lapka mindig kifele dől, én azt szeretem, hogyha belül van, tehát belülre befeszítettem, utána ez most még csak annyira lett meghúzva foggal, hogy el lehessen mozdítani, körömmel hátra teszem a helyére, és most kivégzem. Ez azt jelenti, hogy ezt most másik kamerát tudja mutatni, de így kibújok, akkor látszik, megfogom, erőből megrángatom, a fogorvosomat kiveri a víz, mert ugye, hogyha most rosszul fogsz, akkor összekoccan a fogad, vagy bármi, nem fog megtörténni. De itt ez most úgy rá van téve, hogy ezt ti innen elcsiped a kis szerszámoddal. Csak körmödön támasztod, vagy odaakasztod mindig a... 5 centi, vagy sőt 5 centi alatti pengehoz, tehát ezt még a rendőrnek is nyugodtan lóbálhattam Csepelen. Lóbáld. Na, ne lóbálj semmit. Itt van a horog. Megkötve, izomból meghúzva, végén levágva. Látszik, Gábor? Látszik, nagyon jó. És nagyon bemegyek, nagyon életlen lesz. Igen. Nem baj, én bemegyek akkor is. Megmutatom. Látjátok? Na, majd, hogyha a technika ezt be tudja hozni, akkor... Szóval ez a horogkötés így belül van a zsinór, izomból meg van húzva a végén, amikor már úgy döntöttünk, hogy nem mozdítjuk tovább a kötést. Ez így nem tud leoldani. Aha. Ez a megoldás. Nekem ez. Jó, akkor ezt, ha valaki most nem tudta élőben, akkor vissza lehet majd tekerni, és ezt meg lehet nézni jó sokszor. Hát, hogyha ez érdekes, és hogyha ez erre igény van, akkor szerintem egy tükörreflexes makrolencsével leteszünk majd egyszer, nem Gábor? Azt még megpróbálhatjuk, mert akkor tényleg minden szépen fog látszani. Igen. Ezt azon tudjuk majd lekövetni, hogyha megnézzük a kis diagramot ott alatt, és hogyha ott lesz a púp, a megtekintési púp. Ja, igen. Most mondd, hogy tudjátok, hogy igen. hol lehet ilyeneket nézegetni, hogy igen. melyik rész az érdekes. Jó. Akkor, ha ott lesz, akkor érdekelt az embereket, és akkor megnézzük. Figyelj, nem gyakran látnak Walter Tamást horgot kötni valószínűleg, szóval... Most volt egy sima, egy fordított, az elsőt elkurtam, a második. Ennyi. Jó, a úszós horgászatban a horogelőke hossza azonos horog és előke vastagság esetén mennyiben változtat a csali mozgásán, vagy inkább a felette lévő olmozása mérvadó?
Nem, a kérdés nagyon jó. Aha. A kérdés nagyon jó. Nem hoztam föl úszós előketartót, de nem baj, mert ezen is meg tudom mutatni, a féderes előkén is. A lényeg, jöhetünk vissza a makróra. Houston, lemerült a kisöcskös. Nem baj, az élőadásban. Addig de van aksid? Van, vagy... hát van. Persze, szóval akkor addig még de én elmondom azt kép nélkül is. Jó, addig, okay. Ha szabad. Hogy? Ugye tételezzük fel, hogy van egy 15 centis, meg egy 25 centis előkénk. Legtöbbször 20 centis használok, de tételezzük fel, hogy most két különböző hosszúságú előkéről beszélünk, úszós horgászatnál, 15-ről és 25-ről. Tételezzük fel, hogy nem változik az olmozásunk, egy kis láncolmozást képzeljünk oda, legyen az úszónk mondjuk 2 grammos, és a jelző olmunk egy 8-as sörét. Az a 8-as sörét, az le van húzva logikusan a fülig, ahol az előke fül van. Aha. És ha kimértem az eresztéket, induljunk ki abból, hogy ebben sem teszünk különbséget, mert ha ezekben különbséget teszünk, akkor nem az előke hosszról beszélünk. Tételezzük fel, hogy az eresztékünk mind a két esetben úgy van kimérve, hogy a horog éppen csak éri a feneket. Ez esetben, ha a horog éppen csak éri a feneket, akkor a jelzőolmunk hol van a 15 centis előkén? 15 centire a fenéktől. A 25 centis előkénél 25 centire van a fenéktől. Akkor most jön a matek, amikor behelyezem az úszós cuccot, és visszatért igen. Annyi van, hogy nekem most nincsen, most már még mindig nincsen, itt elől nincsen képem, de nem is ezt nézem, hanem majdnem azt mondtam, hogy a reflex ládát, de nem, szóval, hogy a monitort. Hát most már az is van. Minden megoldódott. Szóval, hogyha 15 centis az előkénk, és a horog éppen éri a feneket, tegyünk már egy csalit. Sokkal izgibb úgy, hogy miért jó az, hogy éppen csak éri. Most tűzöm, ahogy jön, nem cicózok vele, hogy melyik oldaláról. Nem kell több, mint 4. Szóval tételezzük fel azt, hogy azt találtuk a jónak, hogy a horgunk éppen csak leérjen a fenékre. Letettem, látszik, éppen leér. Ott jaszkariznak a csontikák. Ha 15 centis az előkém, és itt van a jelzőolom, akkor a vízbe helyezés után, amikor betettem, beállt a szerelék, először a főolom, a jelzőolom, majd a többi, és a végén ezt a távolságot, ami most nagyon gyors lesz, de az életben nem ilyen a vízben, igen. Ezt a szabad esést a szerelékünk már súly nélkül teszi meg. Ha 25 centis az előkém, akkor ez nem 30 centis szabad esés 2x15, hanem 2x25, 50. Aha. Sokkal lassabb, sokkal lágyabb, sokkal természetesebb a prezentáció, ellenben sokkal több időt, körülbelül dupla időt ad a kis mindenféle genyónak, amit nem akarunk fogni, hogy elkapja. Mi a feladat? Ez a kérdés. Ha úgy szeretnénk horgászni, tudjuk, hogy nincs kis hal, de lágyan szeretnénk bejuttatni a szereléket, legyen hosszabb az előke, tudjon az szépen természetesen lehullani. Uram, bocsánat, van egy kis áramlás, tudja lekövetni ezt az áramlást, miközben hullik. Ha 10-15 centis előke van, nincs rá ideje. 25 centivel szépen meg tudod ezt tenni. Ha viszont zavar a kis hal, gyors akarsz lenni, gyors kapást akarsz, mert 300 darab bodorkát kell megfogni, mint majd remélhetőleg a Klub VB-n Írországban, Iniszkánrában, július végén, akkor ez az előke lerövidül, mert különben lassúvá válsz, nincs a kapásról infód. És amikor végképp védekezned kell mondjuk a velencei patkán, a sneci ellen, hogy te dévért fogjál, akkor ez a 15 centis előke a jelzőolommal, meg a mellette pár centire lévő főolommal egy az egyben lekerül a fenékre. Aha. Ilyenkor a 15 centis előkével a szabad esés már nem 30 centi, ugye a jelző fölött 15 egészen igen. Az aljáig, hanem csak 15. A jelző és a főolom már leért, szabályosan kiméret, hogy éppen nem ér le az olmod, és már csak ezt kell leesni. Aha. Nem marad esélye a kis halnak, hogy belepofázzon a dologba. Tehát ezzel tudunk mi játszani, mind a súlyozás, mind az ereszték kimérése dolgában, de leginkább az előke hosszal. Tehát nagyon jó volt a kérdés szerintem. Ugyanolyan ereszték mellett, ugyanolyan szerelék mellett is teljesen más pecád van. Ugye, volt már, aki azt írta, hogy most ez alatt a 2 vagy 2,5 óra alatt többet tanult, mint az elmúlt 2 évben, úgyhogy szerintem
elég jó kérdések is jönnek. Szóval van egy másik érdekesség, hogy már Romániából és Angliából is beköszöntek a nézők, ami tök jó, és azt írja Újvári Zsolt, hogy üdv Angliából. Ő Angliából köszön Angliából, a dugóból. Zsolti a dugóból, milyen igen. horgot használ a N40-esen állsz, vagy hol állsz Zsolti a dugóban? Nagy dévérrel, 2-4 kiló. Hosszú elők és féderen. Ott a Csali Alvarészt giliszta, milyen horgot ajánlasz hozzá? Nekem már az a véleményem, hogy a London környékére és külföldre szakadt hazánk fél elmennek a francba. 4 kilós dévérjék. Nem vagyok hajlandó válaszolni, de egyébként a Zsoltinál tudom, hogy nem kamu. Tehát amikor Barstonra kimentünk, és megjelent először mögöttem 2-3 kutyával, és mondta, hogy ha odadobok, akkor 2 kilós dévér lesz, és én mondtam, hogy persze, tudom, ismerem, mindenhol ezt megy. Oda 2 kilós dévér volt. Tehát, hogy még ráadásul ismerik is a vizeket. Szóval mi volt a kérdés? Hogy 2-4 kilós milyen horgot ajánlasz gilisztánál, ekkora nagy dévérekre? Hát itt igen. Gilisztához nagyon szeretem nem tudom, hogy miért egyébként, de mindegy, nagyon szeretem, és nagyon jól működik nekem a Black Nickel anyagú horgok, vagy az a horog család, ami ilyen feketés színű. Mindjárt kiveszek itt egy eklatáns horgot, ami egy 202-es Tubertini, egyébként azt ajánlanék, 202-es Tubertinit mondanék, vagy esetleg Owner Csintát mondjuk. Tehát én egy ekkora horog alatt nem nagyon tűznék gilisztával. Hova tegyem, hogy látszon? Hát úgy nagyjából látszik. Előbb szodéra tettük a gilisztát, de én nagyon szeretem erre a nagyon csupasz, nagyon csúszós, finom felületű, ugye anyagokról nem beszéltünk még horogban, de a horog finise, a fedőanyag, vagy a felülete, az sokféle tud lenni, nem csak színben, anyagban is. A legsimább tapintású, legcsúszósabbak a teflon horgok, de azok mindig vastagok. Aha. A Black Nickel anyag, a klasszikus ezüst, fekete, arany, pirosról már szó volt, illetve ez a bronzos szín is szóval jöhet. Ezek közül ezek a legsimábbak. És én azt tapasztaltam, hogy a gilisztával akkor van legjobb esélyem hosszasan érdekes és mozgó és élő csalit felkínálni, ha a legkevésbé roncsolom meg tűzéskor. Aha. És a Black Nickel-lel, még a szakállas horoggal is szépen át tudom vezetni a gilisztát. Tehát most azt, hogy 2-4 kilósak a dévérek, vagy fél 1 kilósak, az valószínűleg GPS koordináta kérdése elsősorban, de ha ezt én ide felteszem, nekem ez nagyon sokáig giliszta marad. És ugye tudjátok, hogy nézzétek ezt, hogy itt mi történik. Tehát, hogy a giliszta alapvetően, de tanultuk iskolában, hogy eltépem, azt lesz belőle 2. Igen. Nem végtelenségig, de sokáig, és ő ezt nagyon jól elbírja, de valahogy, mintha a vízben is később pusztulna el egy ilyen simább felületű horgon. Én ezt tapasztaltam. Én Black Nickel-lel. Dévére csak így megtűzodott a púpjánál, középen egyszer és ennyi. Megint vallási kérdésekhez érkeztünk. Nekem az a fontos, hogy tehát ismerik el azt a gilisztát, amit tűzöl, máshogy viselkedik a trágya, máshogy a dendró. Sokféle tűzés létezik. Ha gyors kapás van, akkor nem, akkor elcsípem 2-be is duplán teszem föl. Csak nehogy itt a YouTube elvárja tőlünk, hogy mindenféle karikák kerüljenek oda, már horror van, de nincs horror egyébként, tehát a giliszta tényleg az állat, ami 2 részt is folytatja. Tehát én mondjuk így tűzöm fel, ha sok kapásom van, és sietek, és ki akarom kerülni a kis halat, mert így nem bír jól rászívni, nem bírja megfogni, aha. És a Újvári Zsolti 2-4 kilós dévére is tudnak belőle jót lakmározni. Ha kárász van, vagy ritka kapás van, akkor a fejbe tűzöm, ahogy mutattam nektek azt a hosszú lógósat, de van egyébként, amikor telibe hagyom, vagy megmutatok még egy tűzést, ami nekem jól szokott működni. A felső 1/3, egy lustábbat választok direkt, a felső 1/3 környékén megtűzöm a gilisztát, úgyhogy még ne tudjon visszahajolni és eltakarni a horgot, és utána legalját megcsípem. És ettől jobban nedvez, jobban csalogat, jobban levedzik, de látjátok, hogy nem mozog úgy, mint az első tűzésem igen. volt. Az első tűzésem ott középen az sokkal bolondabb, ezt ha piszkálom, se kezdi el azt
azt a táncot. De akkor ugyanazt a szálat így 3-szor rátűzöd, olyat nem csinálsz. Úgy, hogy nem tépem el? Aha. Biztos, hogy nem. Tehát abban én nagy esélyt látnék a visszafordulásra, és megakadt, lepattant, nem jó akadt, luftot ütöttem. Ezek mind visszavezethetők. Csak ugye a hosszal lelóg, akkor azt kezdem, elkapja a végét, úgy húzza, és akkor luftra vágsz be. Igen, de mondjuk, ha sügére horgásznék gilisztával, akkor sem így tűznék, de mondjuk lehet, hogy 2 tennék lógóra, hogy még inkább ott. A sügér nagyot szív, tehát azt akartam. Amúgy az M42-n van a Zsolt. M42, jó. Egyik szarabb, mint a másik, de sajnos Londont nem tud máshogy megkerülni. Igen. Eszembe jutott egy dolog, amit szerettem volna mondani, hogy az, hogy milyen súlyú horgot használunk, nem volt erre talán kérdés, de rendkívül fontos tud lenni, és nagyon múlik rajta a horgás sikerességgel. Súlyosabb horgok jellemzően vastagabb húsúak jobban tartják a halat, jobban fárasztasz vele, a vékonyabb húsúak könnyebben felszívhatóak a hal számára, hogyha mondjuk kevés kapás van, vagy finom a csalink, de nem tartják annyira a halat. De azt, hogy a hal hogy közelíti meg azt a horgot, nekem van egy fixe ideám azzal kapcsolatban, hogy ez nagyban múlik azon, hogy mi a csalid. Ugyanis meg mit etetsz? Hogyha nagyon könnyű dolgot etetsz, apró szúnyogot, és nagyon könnyű a csalid, a hal ezt nagyon gyorsan lereagálja, és nincs szüksége nagyot szívni ahhoz, hogy az a szájába kerüljön. Aha. És nagyon nehéz dolgod lesz nehéz horoggal, mert nem fog bejutni a szájába. Hogyha nagy szemű a csalid, kukoricával hinted az alját, akkor ahhoz, hogy ő ezt fölvegye, ahhoz neki sokkal erősebbet kell szívnia, mint mondjuk egy vizes pinkire, vagy egy szúnyogra. És ez esetben mehetsz a vastagabb húsú, nehezebb horgok felé. Ez szerintem nagyban meghatározza, hogy milyen jellegű horgot használj. Sokkal biztonságosabb a halfogás és a halfárasztás egy nehéz horoggal, de sokkal bizonytalanabb eljutni a kapásig. Főleg, hogyha a csali és az etetni szánt csali is könnyű. Aha. Máshogy viselkedik, ugyanaz a hal. Most ami nekem ilyen forradalmi volt, hogy mennyire sokszor használok feleslegesen nagy horgot. Abszolút, nekem nincsenek is kiskor, de mindegy, de hagyjuk is. Igen, abszolút. Mindig nagyobb horgot használunk, mint kellene, ezek szerint. Igen. Tehát őrült nagy halakat meg lehet fogni nagyon kicsi horoggal. A vastagságuk, a húsuk, az nagyon sokat segíthet. A Zsolt kérdésére az én fejemben egyből az volt, hogy hát szerintem 8-as horgot fogsz mondani, hiszen 2-4 kilós dévérek, azért ott már van méret, meg minden, és akkor mutattál egy ilyen 12-es, 14-es? Hát egy 12-es, aha. Nem tenném föl a 10-est se szerintem. Aha. Hogyha nagyon nagy a giliszta, akkor föltenném a 10-est. De egyébként ezzel a 12-vel mennék. Tehát mit csinál a dévér? Majd elrohan, aztán kihajlítja, vagy megtép egy féderboton, ami fék is van, meg a kezed is ott van, vagy a gumisrakó. A dévér az nem ilyen. Aha. És azt gondolom egyébként, hogyha azt kérdezte volna, hogy 3 kilós spanyol nyurgákra mekkorát tennék, akkor se tennék nagyobbat, csak sokkal-sokkal vastagabb lenne a horog. Aha. Hogy ne hajoljon ki, ne szakadjon, ne törjön, üljön be rendesen, aztán hajrá. Lehessen fárasztani. Jó. A 3 órához közeledünk. Szerintem mondtam. Igazad lett, Tamás, így van. Akkor most már iszok. Van még 1-2 kérdés, de azért nyilván nem holnap reggelig szeretnénk majd élőzni, úgyhogy nem tudom, ezt még nem beszéltük meg amúgy, hogy mikor nem, mondjuk azt, hogy... észszerűségnek valahogy a határa, azt gondolom, meg úgy nagyjából egyébként úgy elmondogattam, amit és tudtam volna a horogról, tehát másik vendéget hívjatok, hogyha többet akarunk horogról beszélni. A te nevedet írtuk a logóba, úgyhogy nem hívunk más vendéget ebbe a formátumba. Nagyon leestünk már a nézettségben? Nem. Figyelj, ez így kitart. Nem tudom, meddig bírnák a nézők, de nagyon örülök ennek, így van. Viszont az igaz, hogy most már inkább szerelékes kérdések vannak. Főzsinór, előke, kötések, stb. Úgyhogy én azt javaslom, hogy legyen egy szerelékes tematikájú műsor. A következő műsornál a horgot nem véletlen választottam. Tehát benne van a sportunk, a hobbink, a szeretet elfoglaltságunk nevében, hogy horgászat. Tehát annál degradálóbb dolgot, mint amikor a mi tevékenységünket messziről néző laikus vagy köcsög, megfelelő rész aláhúzom, attól függ, hogy direkt csinálja, vagy véletlenül, megkérdezi, hogy
hogy de mit szeretsz a halászatba? Mit tudom én? Életemben nem halászat. Tehát, hogy nem, tehát hogy egymást szoktuk szivatni, amikor mondjuk, na jó, halásztál. Nem, tehát van olyan része egyébként a felvidéknek, ahol ez bevett, ott ez nem, tehát ezt törőjük, nem és akkor azt egyáltalán nem, ott így mondják. De egyébként a halászatot a horgászattól a horog különbözteti meg leginkább, szerintem. Most a horoggal történő halászatot hagyjuk. Na, szóval, hogy van olyan is, de a horog, és azt gondolom, hogy az minden szereléken van. Tehát nincs olyan horgászat, hogy nincs horgod, igaz? Tehát ezért indultunk el ide. Sok minden van, ami nincs minden szereléken. Féderspic nincs az úszóson, úszó nincs a féderen, a pergetéren. Lesz még egy dolog, ami szerintem minden szereléken van. Szerelék. Igen. És zsinór. Ugye? Tehát ez lehet, hogy a következő adás lehetne mondjuk a különböző kötések, akár a fonottat monofillal, akár a horogkötésen most túl vagyunk, de lehet, hogy visszatérünk rá egy makrolencsével, akár az úszószerelékekből egy-kettő dolgot elhozok magammal, vagy kivesézzük ezt a fédergumi sodrot. Igen. Ezeket szerintem hagyjuk meg. Én is úgy gondolom, itt most már inkább erről szólnak De majd Iván kiszűri, és majd oda leírja magának a jegyzetébe. Szépen meg fogjuk nézni még. De már felmerült kérdéseket. Igen. Úgyhogy én azt mondom, fiúk, hogy ezt a mai szeánszt, ezt így kerekítsük le. És mi mosolyogtál? Milyen kérdés volt? Van, aki... Trollokat kellett írtsál egyébként? Jéger Szabi írta nekem, hogy mondtam neked, Viktor, hogy a 10-es horog óriási, de hogy igen. Nyilván igen, vannak azért... Jó, de valakinek a Jéger Szabinak is mondani kellett még annak idején, tehát valószínűleg ő is volt, amikor azt hitte, hogy... Így van. Ja, egyébként Gyulai Feri írta, hogy odaégett az oldalas, úgyhogy kicsit hosszú lett az adás. Akkor ne hozza be holnap a boltba. Figyelj, köszönjük meg a nézőknek, hogy ilyen kitartóan és ilyen sokan velünk vagytok, vagy voltatok, meg lesztek, reméljük. Ez nem az enyém. Tudom. Én amikor kimentél telefonálni még adás előtt, rögtön kinyitottad. Oda mentem, kinyitottam, és akkor egyből szóvá tettem, hogy teszel dehonestáló megjegyzéseket a metódra, aztán itt van ez a metódos előketartó, igen, itt a metódos dobozod. Igen, de nem az enyém, Bakói. És aztán helyreigazítottam. Elistandoltam, ők most egyébként kim vannak már a VB-n. És rohadtul hiányzik neki. Nem, mert megdöglött, megvan. Mert hosszú előkés. Igen. U25-ös VB-n mennek címet védeni, ő meg duplán címet védeni, úgyhogy távozz tőlem, sátán, megmutatom. Láttátok, milyen szép? Na, láttátok, ilyen Bakó Peti metodos dobozom. Szerencsére nem tettél fel nekem metodos előkés kérdéseket, de ezt azért hoztam, hogy valamit tudjak. Nem tettek fel neked a nézők. Nagyon jól is, de ők tudják, hogy én nem horgászom így, és nem engem kell erről megkérdezni. De... Nyilván Boilis kérdése érkezett. De egyébként csalisztam ebből, vagy vettem ki horgot ebből, hogy ugyanilyen dobozból, vagy komplett doboz Petitől nem olyan régen, mert november 1-én horgáztunk együtt Franciaországban, Amiensben, egy ilyen bemutató pecán, egy ilyen All-Star gálán, és át kellett horgászni a túloldalra, és nagyon-nagyon közel a túlsó parthoz, és már hosszú előke már így fölakadt, meg milyen kis susnyás volt az alja. Tipikus metód peca volt, és rákényszerültem. De jó érzéssel csináltam, mert tök más volt így metodozni, hogy 70 méterre klipszelve nem volt mindegy az, hogy előre nyúlok, vagy megfogom, vagy mit csinálok vele, mert ha túlnyúltam, akkor kitettem a füre. Tehát, hogy ott nagyon és szépen onnan finoman visszahúzni, mint amikor a dzsiget kidobod a kőre. Vagy a homokra is húzod le, és akkor hozod az áton, és bum, elveri a balin. Az egy sokkal jobb peca. De visszatérve erre, ez is nagyon jó volt, csak szépen kellett letenni, és akkor, ha mégsem sikerült jól, akkor mindig kellett egy előke, úgyhogy Petitől hordtam, és akkor az ő általa használt Tubertini, és hát ezek is Kaizenek. Ja. Szóval Guru horgok és TL2-es Tubertinik vannak itt bekötve Petinek a dobozában. Ez egyébként azóta nálam maradt. Lehet, hogy jó helyen lesz itt. Ja. Ezek szerint a világbajnokoktól szeretnek előkét kérni, hogyha arról ő is kér tőlem egyébként, mert lustadisznó, és a felét köti le annak, ami kell. De ilyet nem tudok neki adni. Igen. Jó, figyelj, tényleg tök sokan vagyunk még, de köszönjük szépen a mai figyelmet. Így is nagyon sokan kitartottatok velünk végig. Mikor jövünk legközelebb? Mikor jöjjünk legközelebb? Ugye azt mondtuk, hogy havonta egyszer fogunk itt találkozni veletek élőben, és akkor Tamás minden kérdésetekre válaszol. Ez a versenynaptár miatt torzulhat egyébként, igen. Tehát biztos lesz olyan hónap, hogy nem találkozunk, és lesz olyan nap, hogy kétszer. De a terv az, ugye ez az első hétfő?
Igen. Az a terv, ez minden hónap első hétfője. Visszarakom, ami még itt megmaradt. És akkor majd azt is eldöntjük, de én azt gondolom, hogy ez most így nagyjából el is dőlt, hogy ez a 18 órás kezdés az ideális, mert így is el tudjuk húzni 9-ig. Aztán később nem kezdhetünk szerintem, nem tudunk később kezdeni. Nem jó. És nem lehet kettszerda a BL miatt, hétfőn kevés sport van. Így van. De most milyen kellemetlen lenne, hogy emiatt leesne a nézettség a BL meccseknek. Ne, jobb lesz hétfőn. Vagy itt kellene menni a kamerák mögött egy ilyen néma monitornak, hogy közben tudjuk nézni az eredményeket. Jó. Akkor hétfőn esténként fogunk találkozni, havonta egyszer. Így van. Igen. Elvileg az első hétfőn. Most egyelőre néz ki. Így van. A következő témánk nagy valószínűséggel a szerelékek lesznek. Addig pedig vissza tudjátok nézni ezt az adást a Parti Arcok Podcast YouTube csatornán, illetve 2 hét múlva felkerül a Walterland TV YouTube csatornára is, és ott meg tudjátok majd nézni az idők végezetéig, vagy legalábbis amíg van internet. Úgyhogy... Trump lehet lelövi azt is, ahogy halad, tesz rá mondjuk vámot. Vagy... Ja. Az lesz a bitvám. Istenem, hogy az az ország találva hát, hogy mi lesz belőle? 8 éve. Ja. Igen. Úgyhogy köszönjük szépen még egyszer, mindenkinek szép estét kívánunk, és 1 hónap múlva így ebben a formában találkozunk. A szokásos podcast formában pedig 1 hét múlva, ha jól emlékszem. Kb. Úgyhogy szép estét mindenkinek, sziasztok! Hello! Sziasztok, és köszi, hogy maradtatok ilyen sokáig.